Szervuszos kazak, üdv újra itt. Folytatjuk a Skyrim sorozatunkat. És ugye az előző részben befejeztük a Forgotten City-t, azaz az elfelejtett várost. Úgyhogy most ebben a részben el fogunk kezdeni egy új kalandot. Méghozzá úgy kell elkezdeni, hogyha minden igaz, el kell mennünk Whiterunba talán. Jaj, igen. Tehát Whiterunba kell elmenni szépen. Na. Oké, van kép, nagyon jó. Csak néztem, egy időre be volt fagyva. Már megijedtem. Mehetünk. Nagyon zsír. Tehát irány Whiterun. Ja, és az előző rész végén ugye eladogattam, meg leraktam így a szemetet, meg az összes cuccot, amit szereztünk a városba. Meg... hát egy kicsit fixálni kellett azt a... be volt ragadva egy a combat music. Azzal kellett varázsolgatni. Nem tudom, hogy aludtam-e. Szerintem alszok egy napot. Ó, meg este van, hát akkor alszunk reggelig. Vagy így, 5-ig. Nagyon jó. Mehetünk is. Csís. Szervusz, Darkmoon! Na, most időben ment az értesítés. Na. Nem tudom, hogy mitől függ ez. Lehet úgy van, hogy amikor már nem streamelnek, vagy de hát az se jó, mert igazából Amerikában még most kezdődik a nap. Vagy igazából nem tudom. Matchben? Miféle matchben? LOL? Hát akkor jó játékot. Wow, de szép az ég. Ez azért nem semmi. Ez azért nem semmi. Pedig már láttam többször is, de mindig ámulok, hogy milyen csodálatos az ég Skyrimben. Na, tehát akkor irány Whiterun, és ott nem tudom, hogy mi fog történni, talán kapunk levelet, vagy fene se tudja. Jöhetem tovább olvasni, mert nem akarok spoilert, meg semmit. Annyit tudok erről a modról, hogy elég igényes állítólag. És aki csinálta, az nagyon nagy Dragon Age, Mass Effect, meg Gyűrűk ura fan, tehát ez így jól hangzik, így ez a három kombinációja. Nyugi cigi. De nem egészséges, nem mondtad neki? De meg ki a fene vagy? Felbérelt penge. Mi van? Azt mondja, hogy surrender. Tudod mikor? Neither of us is ignorant, Dragonborn. You know of the rupture you caused in the Pale. Azt mondja, hogy valami repedést okoztam a sápadtságán. The supplies you've ravished, the opposition you cut down in cold blood. Lemészároltam valakit hideg vérrel. Az mondjuk igaz. That fable is transparent to your victim. Hideg jéggel inkább. Mi van, if I surrender, semmiképp? Biztos, hogy félreértés van. Nem csináltam semmi ilyesmit. Rossz embert kaptál el. Mi? Nem csináltam ilyesmit, tagadjuk. There is no use denying it. I'm here to collect a bounty, így van. not hold a trial. Novel fagyok, az én vérem hideg, és ezek idióták. Na, de az őrök legalább velem vannak. Látszik, hogy törvényt szegnek, úgyhogy... mi lenne, hogyha elkapnánk a lelküket is egyúttal?
Mondjuk ügyesen kellene akkor. És nem beleütni még csak véletlenül se az őrökbe, ugye? Egy megvan. És a szívecskét is eltesszük. Started Avatar of Akatos. Na az én vagyok amúgy. Kikkel harcoltak még? Nem velem az a lényeg, de valakit ott még lelőttek. Várjál, hova? Hova lőttek ezek? Még itt volt valaki, akit lenyilasztak. Kéne lootolni. Oksa Darkmoon. Én szerintem itt leszek most sokáig. Most kezdtem. Próbálom pergetni egészen reggelig, reggeltáig. Nem tudom, hogy kire lőttek itt, valakire még lőttek. Még csak most reggeledik itt a játékban, úgyhogy nincs túl világos. Na mindegy, reméljük, hogy nem volt nála semmi érték, mert ezt nem tudom megtalálni. Vagy várjál, mert hülye vagyok. Hehe. De hogy nem tudom megtalálni. Itt van az, hogy Detect Dead. Ó, jó elbújtod, mi a fene? Mit képzeled magáról? Resist Shock Potion volt nála. Hát pekére én nem sok mágus vagyok, hanem jégmágus. Úgyhogy rossz potion-t hoztál, akarodj innen. Ezek azt hiszik, hogy mindenki sok mágus. Úgy legtöbben tényleg azt használják, mert egyesek szerint az a legerősebb. Ja, meg ugye sokan nem tudnak célozni, azért használják inkább azt. De nekem szerencsére nincsenek ilyen problémáim. Parancsok! Tudod, mit kell tenned? A Dragonborn az Snowdrift Islanden van. És ott futtatja a barbár kultját. Nekem nincs is semmi kultom, vagy nem tudom. Meg van erősítve a sziget, patrololnak meg minden. Snowdrift Island. Meg hol a fenébe lehet? Kint itt a picsába. Voltunk valaha? Mindegy, menjünk. Ó, de tényleg elfelejtettem visszavenni Ecindát. De lehet, hogy már elég erős vagyok én egyedül is. Hagyj pihenjem még. Ó, itt már véres játék van. Mészároltak embereket. Vermina Devotee. Ezek Verminának a szolgálói. Hát tik meg kik vagytok. Csend legyen, nem vagyunk egyedül. Pihentesd a kezedet. Mi a célod azért az elhagyatott szigeten? Csak sétálni jöttem ide. Valaki azt állítja, hogy Dragonborn. Azért jöttem, hogy kiegyenesítsem. Legyünk viccesek, mondjuk, hát csak sétálok errefele. Nem mondjuk el, hogy miért vagyunk itt. Én vagyok az igazi Dovahkiin. Jaj, milyen ékesen fogalmaz, nem tudom lefordítani. Sir Roland of the Thorn, a tüskés Roli. Miért vagytok ti ketten itt? Instead, she wandered heedlessly into the gambit of a fraud. We were just working on a plan of rescue when you arrived. Valakit meg akarnak menteni. Mi a terv? In truth, my associate and I are at somewhat of an impasse.
He believes we should creep into this place Aha, like ő a be vampire akar at sundown. sneakelni, mint valami There is vámpír. no time for such subtleties. Nincs időnk ilyen We should rush the entrance and szálságokra. cut down anything that stands in our way. Rásolni kell őket, és kinyiffantani mindenkit, aki az utunkban Perhaps áll. a third opinion is just what the gods have provided. Tell me, what does the legendary Dovahkiin suggest? Becsárgyolunk, vagy besneakelünk. Igazából nem vagyok egy sneakelős típus, tehát charge-olni Then we will fogunk. follow your lead, Dovahkiin. Your democracy has failed me. At least we have. Micsoda, a regard with Roland increased by 2. Hades is now considered yours Perhaps you inconvenience. should Mi? sit this one out, Hayden. Aden. An intoxicated mind has no place Meg in van combat. mérgezve az elméd. Nonsense. Aden azt mondja. I'm at my best. Roland. Kick back a few meats. Sharpens my senses and clears my mind, like opening a third eye in the midst of battle. You're Harmadik szemét ki kell nyitni, azt mondják. flawed. Most úgy be vagyok lassulva, hogy az igazság, hogy nem olyan rég keltem. Point is someone there. I may Délután aludtam, If you ahogy are a going in, then I'm coming with you. prók szokták. We've got a magical dragon slayer. What do you have? Igen, hallottad, mit mondasz a csávó? Itt van velünk egy isten. Nektek mitek van? Be is megyünk szépen a kapun az isteni pálcámmal. Aztán az arcukba teszek egy kédremorát. Kevés a mágiátok, azért ne vicceljünk már. Egy jégcsapba belehalt, hát. Hátba küldtem Rolandot egy jégcsappal. Szerencsétlen. Tundra Cotton. Hold this arrow for me. Fogd meg nekem ezt a nyilat. Ja, te ilyen nyilas vagy Háden? Mi az, hogy inconvenience vagyok, az rosszat jelent? Kényelmetlenség, vagy valami olyasmit. Fene se tudja most így hirtelen. De biztos jót mondtam. No, Driszt, esta te! Never should have come. Ezek elég könnyen halnak. Háden XP-t szerzett. De erről nekem minek kell tudni? Hát de Háden ne lök ba... Na. Ne lopd be az XP-t előlem. That usually works. Igazából szerintem nem is kellenék a dremorák, mert nagyon mészároljuk lefele őket. Jófajta gyűrű. A Challenger is now. Ó, még Sparks-szal. Dead by now. Mennyi ékszeretek van, ez azért nagyon jó. Dragon Bone Gauntlet elvisszük, mert miért ne? Még férnek ezek, elvisszük. Save some glory for the rest of us. Ez az, menjetek. Regard with Roland increase by 1. Ez vajon mitől függ meg? Hogy meg? Merre? Jaj, meg ugye azt is tudom erről a modról, hogy itt elég ki van dolgozva így a rendszer, tehát ezek a regárdok is vannak. Tehát jóba lehet itt lenni emberekkel, meg rosszba. Hát ez ilyen, mint ahogy a Mass Effectbe is a követőkkel törődni kell. Meg a Dragon Age-be is ápolni kell a lelküket, testüket. Hát a lelküket vállalom, de testüket nem. Na. Hova tovább? Hogy tényleg ilyen kis csicska verména izék ellen fogunk menni, hát ezek már You a... have a grim look. Azt mondja, rossz nézésem van. Oh, le a ganéba. Jó, menjünk szerintem, ne húzzuk az időt. Lássuk, hogy
Mi áll előttünk, ami mindjárt szintlépés van, és tanultam én ezen a szinten, amúgy azt jó volna megtudni. Nem emlékszek már rá, olyan régen volt a tanulás. Speak your piece. Beszéld a részedet. Na ne csináljuk már, légy szíves, hát azért. Ez így beszívom ezt a jó kis hideg levegőt. Letüdőzöm. Te mit csinálsz ott? Hát de... Inni picsán kellett küldeni. Over here. That's spikewall. It's not to be underestimated. Micsoda? How's that third eye working for you? Mi van veled? Te Isn't itt mocking a less most fortunate halódsz? against your code or something? Halódik megfele, de mi a fene van veled? Ne is haragudj. Várjál, nyomok rád egy healinget. Warden. Hát ez ide halódik. Mi ez a por amúgy? Save some Várj, mi glory volt? for the rest A of us. picsába ki volt írva oda valami? De... Mi a fene volt ez? Na mindegy. Oh, thanks. Word of advice. Don't step on tripwires. The ancient Nords were no proponents of saving Azt mondja, patients. mondd egy tippet, hogy ne lépjek egy ilyen botló drótra, hát... No shit, Sherlock. Nekem mondja, hogy ne lépjek botló drótra, amikor ő lépett bele. Szegény Warden. Ja. Eltok egy picit. Mi a fene ez? Gyorsan meg kell néznem valamit, hogy mi ez? Jó. Jó. Mehetünk. Orders came down. We are to execute the prisoner. Execute? Would she not serve better? Mi a franc... Plastering yourself. Jaj, elvesztettem az irányérzékemet még. Akarodj már innen. Öljed! Gyerünk, öljed! Vagy ne öljed, mert belopod az XP-t valamiért, úgy vettem észre, mi a fene? Verminának a kulcsa. Úristen, ott van egy nőci, ott megkötött ránk minden. Álltak előbb körülnéznék erre. Ó, de a picsába. Mindjárt jövök. Valamit gyorsan csekkolnom kell. 2 perc.
Na, itt vagyok. Visszajöttem. Mehetünk tovább. Avatar, Akatos. Tényleg olvassuk már el. Találkoztam egy lovaggal, meg egy drunkárdal, egy részeggel. Az azt jelenti talán? Impostornak a rejtek helyén azt állítják, hogy a vezetőjük bement a helyre, hogy keressen meg engem, és nem tért vissza. Nyitva kell tartanom a szemet, és meg kell keresnem az embert, aki ellopta a személy azonosságomat. Mi a fene? Menj meg Irielt. Mondom, te vagy Iriel. Te már mit hallódsz már itt megint, Warden? Ébresztő föl. Warden nem nagyon bírja itt a témát, úgy vettem észre. Hát... Ó, jó, megkötöztek ott rendesen. Az igen. Unlock kedvét Verménának a kulcsával. Beszéljünk a megkötözött... Persze. Adhatok egy kezet. Elvágjuk a köteleit. Thanks. De még a szádon... Na azért... Took you too long enough. Few more seconds and my head would be in a basket. Apologies, my Bár liege. már azt mondja, Would have majdnem shown sooner lefejezték had your punishment szegénynét. been delayed. That's me, the on-demand scapegoat of this Operation Quest thing. Questing. Nitpicks aside, I'm fortunate you arrived when you did. Who's the third? Az én It's vagyok. Dovahkiin, my liege. Én vagyok a Doakin, my liege. Ó, még ilyen Is franciás that is. so? If what my companions say is true, then you're the one I've been looking for. Engem You keresett. seem to match the descriptions well enough. Úgy látszik, hogy a leírásnak I mean, megfelelek. all except, Except... I guess I just thought you'd look more like me. Ha! Azt hitte, hogy úgy fog kinézni, mint ő valamiért. Miért néznék én ki úgy, mint te? First, I need to know that you are indeed the Dragonborn of legend. Én vagyok I've az. already been conned once today, and it nearly Egyszer cost már me my life. átverték, és majdnem az életébe Use the került. Thuum, so I may Használd a confirm your túmot, identity. és akkor Then meg I'll tudom explain erősíteni why I az sought you out. identitásodat. Lehetnénk ilyen dramatikusak, hogy Behold the untamed and immeasurable power of the Dragonborn. Talán be kéne fogni a füledet. A shouting amúgy nem bizonyítja, hogy Dragonborn vagyok, mert Ulfric is tud shoutolni. Maybe not, Legyünk okosak. but it's more than your imposter could manage. Ne legyünk ilyen dramatikusak. Any shout will do, so long as I can see that you possess the gift. Bármilyen shout jó neki. És komolyan meg kell, hogy shoutoljak? Hát megshoutolak, én ne félj. Várjál, de méket tegyem rád, a bandwilt. Nem. Nem leszünk ilyen köcsögök. Villogjunk a Dragon aspekttal, nem? Az meg túlságosan... Nem, hát mivel... Nyomjunk rá egy... Frostbreath-et. De ez lehet, hogy fájni fog. Csajszi. Óvatosan. A többiek is kibírják, vagy csak te? Ez így lehet, hogy nem lesz jó. Állj arrább. De olyan közel vagytok, gyertek már, olyan bizniszt adok nektek mindjárt, hogy... Na így. Hát én mondtam, hogy lehet, hogy ez így fájni fog. Megmerevedett. Na, mit szólsz hozzá, jó volt? Why are you looking at me like that? Did I do something unpopular So it again? is true. You're my... You're my well, love. You're the Dovahkiin. Guess the ploy got wrapped up and was intended for you. Hogy kaptak el? Mit akar az impostor? Hogy kaptak el? Kérdezzük I've meg. been trying to track you down for weeks. Hetek óta When I heard keres, you were held de up on some bocsánat, island de épp north egy of Thornstone, időtorzító I made mezőben great haste to voltam. get here.
egy elhagyott By the time I városba. figured out this was the work of a fraud, the trap had already been sprung. Miért kerestél I have engem? a... Van egy... Did you hear that? Hallottad ezt? Jaj, nem már. Mi az ambush? Aha. A Dragonborn rajtunk van, azt mondja. Wait, did you hear that? Úgy látom, így jársz a kis csaj. Ez meg van menekülne. Meghalódott. Lehetne gyűjteni ezeket a verména róbokat. De hát nem érnek lófat se. Várjunk, mert elég komolyan tolja ott Firecloak-kal meg minden, megölte mind a két csávót, hát... Ne vicceljünk már komolyan. This is but a taste of Dovahkiin. Mi volt az? Várjál? Tényleg még nem is néztem, hogy veletek lehet beszélni. Once we reach the surface. For now, we need to focus on getting out of here. Well met. Stop acting weird. Bookfix. Nagyon jó. Még van bookfix dialógus. Go with the divine. Meat break anyone? Ne viselkedj furcsán. Vagy hagyd abba a furcsa viselkedést. Ez rohadt jó. What do you want to talk about? Nem tudom. Nem tudom, de hogy kezdek eltévedni, hogy várjunk, arra kell menni, erről jöttünk, ugye? A fene se tudja, már erre mutat a marker. Ez van, hogyha túl sok megszakítás van videóba. Elfelejtem, hogy merre kell menni. Ajaj. Nem tudom, lehet rossz irányba. Nem. Jó irányba vagyok. Na, innen kijöttök? Hátba támadtok? Nem. Curses! It's frozen Curses. over. Must be Be another van attempt to fagyva. keep us contained. This will only take a second. Anyone who doesn't want their eyebrows singed should get clear. Na, szép. Tett rá egy kis C4-t, úgyhogy észre se vettem, és kirobbantotta a jeget. Ó. Ó. Várjunk egy picit. Meat break anyone? Fenébe. Na. Ez ilyen ambushnak tűnik, vagy trapnak, vagy minek. Vagy mindkettőnek, de úgy néz ki, hogy itt semmi nincsen. Elraktam a kezemet, és nem tudom elővenni. Jaj, beszélgetnünk kell? Adok neked egy ajánlatot, egyszer Dovahkiin. Add át a fegyvereidet, küld el a szövetségeseidet, és kivégzünk úgy, hogy jó lesz. Ellenállj, és akkor fájdalomban lesz részed, azt mondja. Először is nincsenek fegyvereim, másodszor meg menjetek a picsába. Miért impersonálsz? Ez egy jó kérdés. Lady Vermina azt mondta, hogy mutatott volt neki valami fragmentet. Azt mondja, hogy nagyon sok halált fog hazni. Meg kell, hogy állítsanak. Ha azt hiszed, hogy megállíthatsz, akkor megpróbálod.
Nem bántanék sose ártatlant. I surrender, tehát hogy megadom magam. Persze. So be it. So be it. Ó, semmiből előszpamnolt pár csicskát, hát. Olyan erősek, mint az eddigi embereid, akkor nektek végetek lesz. Kill them all! Valaki ott valami... Erre nem azt akarom. Valaki ott varázsol pálcával. Hopp. Ott tényleg még gyűrű van rajtam, még a regenes, azt nem csekkoltam. Az hát, nagyon jó a regen. Elé lövök közvetlen közelről. Próbál meg, vagy azt mondom, olyan szerencsétlen. Nem varázsolsz, hanem ide adod a szívedet. Nobody on this side. Az. Jaj, nem már! Nem kellett volna megölni ezt a szerencsétlent? A picsába. Ki volt írva felül, hogy megöltem valami fontosat, akkor lehet, hogy nem kell megölni, csak elkapni. Na jó van. Lehet, hogy nem nagyon kellene így szíveket tépkednem, mikor olyan questet csinálok, amit nem ismerek. Jaj, na menjünk akkor. Ó, de itt vagyunk közel, úgyhogy vesztettem sokat. Csak újra végig kell hallgatni fasságait. Akkor ezért kell elraknom a kezemet, hogy nehogy megöljem azt a marhát. Jól van, persze. Jaj, másikat kellett volna most megkérdezni legalább valami. So be it. So be it. Gyerünk, menj, harcoljatok! Látom a izési játsz a Warden. Jaj, nem, megölik a nőt, cit! Nem már. Kinyírták a nőt. Meg lehet ölni. Jó sokan vannak ezek a... Varázsolj! Meghalt a nő, tényleg. Hát még él, úgy látom. Kicsit megmerevedett. Nem lehet paralizálni. Hát már egyenesen. Úgy. Várjál. Jaj, mert pofázni kell még veled. And so I see the error of my ways. I thought I could challenge the course of destiny. Save the lives that your rashness will lead to ruin. Benézted. My defiance is all for naught. Their souls are now doomed. Igen, a lelkeik el vannak átkozva. Of Akatosh's chosen. Hogy tudom megakadályozni a sorsot, amit láttál? Fogd be és dögölj meg. Mit láttál igazából pontosan, azt kéne megtudni. I saw fire, death, tüzet látott, halált, meg káosz. Hát az akkor én biztos, hogy nem lehettem, mert én jéggel operálok. Channelöltem a destrukciót. Az új uram, na hát ez biztos, hogy hülyeséget beszél, nekem nem lesz új Lady Vermina,
Forgive me. Azért jó volt lett volna, hogyha... Na, Done. This cultist will defile your legend no more. azért jó lett volna, hogyha kimondja, hogy ki az az új úr. Shame, really. Seemed like he'd be an interesting side to grab a pint with. Ah, Any idea what he was talking about? nem, reméltem, hogy te figyelsz az ilyesmire. Megint valami végítélet profécia, mindig hallom őket, ez igazából igaz. Well, I suppose if you aren't worried about it, then neither am I. Let's Hát hope nem, his hogy nem vision was aggódok either miatta, csak misinterpreted or vicces simply a akartam fallacy lenni. of the Daedric lady he served. In the meantime, we should search for an exit. Keresünk We egy don't have this kijáratot. yet. Jól van. Oké, csak akkor nem szabad senkinek se szívét kitépni, mert még lehet, hogy beszélni akarnak velem. Fenébe. Na hát a kijáratot nagyon nehéz volt megtalálni. At your service. At your service. Hol a Is fenébe? it? Na, és most? És most? Ki vagyunk járva? Nincs márker. What do you want to talk about? Mit akarsz elmondani? Right. Forgive me if this seems out of place, but Imperial records state that you were orphaned at an early age. Do you remember anything before Hát, that? annyira nem Anything early at age all vagy about your igazán. birth family? Igazából tényleg az a headcanonom, hogy meghaltak a szüleim, mert felgyújt. Vagyis az egyik egész biztos, a másik nem biztos. De régen idéztem el fel a headcanont, amit adtam ennek a karakternek. Mindig lehetnénk ilyen viccesek, mindig azt hittem, hogy a szüleim sárkányok. Miért kérdezed ezt? I just wanted to see how much you remember, if anything. I see. Perhaps I can help fill in the blanks. Aside from a birth registry, there was just one other document the Imperials had in their repository. A ship itinerary. On the year of your 5th winter, your family set sail on the SS Teviot. SS Boat that fell Teviot. into rough waters and was lost near the Hunding Bay. Amidst the chaos, you were separated from your kin and ended up aboard a separate lifeboat. Micsoda? We've gone about very different lives since, isolated from even the memory of one another. Nem így történt, ez biztos, Yes, hogy... Gods, how do I even say this? I'm your sister. Azt mondja, hogy ő a hugunk. Én ezt mondanám rá igazából. I can't fault your skepticism. If this is indeed the first time you've heard of us, Várjunk, then ez well, hogy illene I bele can az only én... imagine how peculiar it all must sound. Hát esetleg But if it csak wasn't úgy... true, I wouldn't have traveled half a continent to find you. I thought you were dead, a victim of the sea on the night of the wreck. Were it not for Father's letter, I'd still believe that. You weren't the only one to have fallen astray when the SS Teviot was lost. I too was separated from our parents. A fater az I've been kept in the Snowelf, dark hogy as long as you have, until the letter. az anya az Our Nord. parents are in danger. A They have no headcanonomban. one to turn to. They marked the area of their residence on a map and pleaded for our immediate arrival. That's when I learned you were still alive, and of your status among the Nordic people. In great haste, I journeyed from High Rock to Winterhold to find you. I
I wouldn't have departed on such a journey if I disbelieved its authenticity. In some ways, the letter confirmed what I already knew, and in others, what my heart had always wanted to believe. Csak úgy működne, hogyha esetleg más anyától, vagy nem tudom, lenne. My only memory of them is the amulet of A Akatosh that had etched in it 4 hugunk. names. Our parents, yours, and mine. I clenched it so tightly throughout the storm that I nearly broke the chain, not daring to loosen my grasp for fear the wind or waves would steal my family again. Only our parents would have known of this Hiányoznak a personalized hegyes piece of fülei. jewelry, and they mention it in the letter. Igen, ez... If neither the note nor the amulet is enough, then must I mention the Thuum? That wasn't a skill learned over years of practice or research. Tud It was shoutolni inherited és at a birth. csaj állítólag. A gift that only 2 mortals of this age share. I'd have difficulty faulting you. I felt the same way when I received the letter. Learning that you were alive, and of our parents' dilemma, it was almost too much to take in. Már találkoztam egy hamis Dragonbornnal, nem kell még egy... You don't have to believe me, but will you not at least help? The danger our parents face is lethal. Without you, I fear they'll surely perish. They couldn't Menjünk include segítsünk many neki, details, de likely out of fear the letter nem would hiszem, be hogy confiscated. I only know that rokonok they face a vagyunk. grave threat and require our aid. Lehet, hogy That's csak enough azt for hisz me. szegény. Jaj. Look, I don't know our parents either. Why they chose to wait this long is beyond me, but I trust that they have their reasons. I want to let them explain it before I jump to my own conclusions. The map points to a small ridgeline near the coastal border of High Rock and Hammerfell. The ship and crew I've assembled to take us there is waiting for us at the Solitude docks. Aha. El kell menni egy helyre. Hajóval. Fizetés lesz. Oké, ott találkozunk. The ship is docked in Solitude's harbor. I'll make sure they don't leave without you. Oh, Solitude-nak a one last kikötőjében thing. van a ship. After all this time, it's good to finally Jó meet találkozni you. veled. You too, sister, mondhatnánk. I guess it'll take some time to adjust to. I struggled with skepticism myself for a time, but as the evidence stacked up, I had trouble refuting it. Anyway, we'd better not keep the crew waiting. I don't know Legalább how itt much írjál longer my nőtt coffers will cover the kettővel. dock fee. Na, és We'll amúgy set egy sail as soon mérő as you're aboard. valami van, hogy lehessen nézni, hogy még kell, hogy állunk. Travel to Irielnek a hajójához. Mehetek veletek is amúgy? Vagy engem itt hagytok a izébe? Nem, én nem ülhetek le? Hát kösz szépen, sister. Tehát Solitude kikötője. Nagyon jó. Menjünk éjjel hajókázni, nem tudom, hogy mennyire lenne biztonságos, úgyhogy lehet, hogy meg kéne várni a reggelt. Vagy legalább a hajnalt. Így. Csinálok egy nagy mentést is.
Eddig simán megy minden, nagyon jó. Olyan tojás testvéreket kapsz. Stay where you are. This will only take a second. Maradj otthon, vagy az így I egy need to másodpercig look fog into your tartani. eyes. Szemedbe kell néznem. Vigilant Katri. Vigilant? Hát akkor neked én vagyok a főnököd. Why? You truly mastered the art of first impression. Oké. Miért akarsz szemembe nézni? Just stop moving around Csak so nem I can mozogjál, see. hagyd lássam. No Jaj, attól signs fél, of hogy vámpír vampirism. vagyok. Nyisd ki a Open szád. your mouth. Oh. You creeping me out. I'm exercising caution. Something the other Óvatos crew vagyok. members are too reckless to A consider. többiek nem... Now please do Annyira. as instructed. Jó, nyissuk ki neki a szánkat. This one's clear of lycanthropy Likantróp, too. tehát vérfarkas se Now, vagyok. for the oath of purity. A Note tisztaság that any form of esküjét kell deception will letennem. incite the wrath of Stendar, whose reach extends to all four corners of Tamriel. Standardra kell felesküdni. Now, repeat Repeat after me. I state your name, do hereby solemnly swear. Nem már, ez most komoly. I state your name, do you? ezt I'll have you know that satire during the oath of purity is a mínusz punishable 2, nem offense. már. Now please, do it right. Jaj, szegény csaj, jó van, na, felesküszünk Standardra, bassza meg. That I have no De intention az jó to volt, és attempt lement the mínusz forbidden 2-vel a practice of kedvelése, úgyhogy Daedra lehet, hogy worship. elbasztam. Nem akarok tiltott izékben gyakorolni Daedra worshipet. So help me, Stendar. Segítsen Standard, May this oath bind You're me, the and should I rescue- stray from it, nehogy may eltévedjek Stendar róla. have mercy on my soul. Standard kegyelme legyen a will lelkemen, not. mert a Vigilnak nem lesz. That wasn't so bad, was it? No, regard with Katri 1. Tehát mínusz 2-be mentem, mert megvicceltem ott, jaj, de azt nem tudtam kihagyni egyszerűen, hát az csodálatos volt. Viszont oda kell figyelni arra, hogy itt van ilyen Sorry about regard that. system. Katri can be a little zealous at Ja, elég times. kemény a csaj. It comes with being a vigilant, I guess. Én is vigilant vagyok igazából, csak már sem tudom, mikor voltam a templomba utoljára. Ez a te hajód? I know we aren't exactly in for a royal voyage, Ami nagyon but jó it's kis the hajó, best miről 5000 beszélsz, nem azért seconds can mondtam. buy. It'll get 5000 us there in szeptimbe one piece, került? Akkor veszek én is I egyet. hope. Mikor fogunk menni? We'll set sail as soon as you're below deck. Until then, feel free Akkor to meet lemegyek the a crew deckbe, and get addig settled in. találkozzak a If you have any other crewval. questions, don't hesitate to ask. Bármi kérdésed van, kérdezzél. Hát jó van, akkor beszélgetünk mindenkivel, mindenkit bejelöltek nekünk. Ő lesz a team, úgy néz ki. Reméljük, hogy nem az lesz a sorsuk, mint ugye a Glenmorilos csapatunknak. Most... Úgy tényleg. Még mindig rossz visszagondolni rá. Na, hát kivel beszélgessünk? Beszéljünk a Katrival. Searching for something? State your business. Üdvözlék. I hope you know earlier was just a precaution. Igazából Nothing érthető. personal. Nem akar... Tehát, és ha vampír lennék véletlenül, az furcsa lenne. Honnan ismered Irielt? Miért utálod a werewolfokat meg a vampirokat? Tudsz harcolni? I should go. It's not just werewolves and vampires. Nem csak vampirokat, I hanem am meg a werewolfokat. disgusted by any abominations Mindenféle that prey on abominációt mortals. utál, ami a My order was founded halandókon following the Oblivion Crisis to lakmárodik. prevent any similar disasters from engulfing the world again. Meg... I Aha. take that obligation very seriously. Tudsz harcolni? I have years of experience hunting the many horrors of this world. Mindenféle horrort Taking vadászott everything már. from witches to werewolves into the light. If it's a skilled combatant you're searching for, you need Nagyon look no skilles further. állítólag, majd meglátom. I should go. Don't let me keep you. ez tényleg Mass Effect-szerű szöveg. Az I should go miatt. Hát te meg ki vagy? Kis virágos hajú.
Hi. Something you need? Üdvözlet. By Talos! Are you really Ja, the csak Talos, dragonborn ne? of ancient Nordic legend? The one who killed the fearsome dragon of Whiterun with just a mere Fearsome glance of Dragon disapproval? of Whiterun. Oh, and is it true Már that nem you is can emlékszek consume rá. 30 cheese wheels mid-combat without breaking a sweat? And what about the rumor that you could ride a horse completely perpendicular? This is so exciting. Ha! Ez mind én vagyok, mondhatnánk. Nem írok alá autogramot. De igazából ez mindig az, amit mondott, úgyhogy That's incredible! hihetetlen. Imagine the look on my little sister's face when I tell her I spoke with the Dragonborn. Oh, Dragonbornnal She beszél. won't believe it! I could think of at least 100 novels that could be derived from your adventures. Honnan ismered Iriát? My sister Dragonborn. Túlmondhatnánk, de nem hiszem, hogy sister lenne. Vagy lehet, hogy mégis fene se tudja. I'm a writer, you see. Gondolkodnom kell, hogy illesztem be a headcanonomba. When I heard Fia about your Altónak sister's adventure, hívják. I thought it'd be a great opportunity for some ideas for my latest novel. Maiden of the Novellát Sea, akar the írni. romantic tale of a princess who voyages into the unknown to find a cure for her sickly sister. Sickly I sister. can't wait to get A started on it. beteges nővére, vagy But of húga. course, I have to allow myself to experience her journey firsthand so that I could better connect with my readers. What do you think? Meg kell tapasztalnia a kalandokat saját magának, hogy jobban tudjon kapcsolódni az olvasóival. Mondhatnánk ilyen, hogy yeah, I don't care, nem leszünk ilyen durvák vele, olyan kedves kis csajnak tűnik. A nyílt tenger nem való egy írónak, mondhatnánk. Szerintem ez egy jó ötlet. Sok szerencsét vele. Szerintem ez egy jó ötlet. Legyünk Thanks. kedvesek. I don't like the concept of writing on topics I haven't first experienced. I think too many Hát- authors cheat their audience that way. Így van. Obnoxious. Tudsz harcolni? What do you mean? Like an argument? Mint egy vita? Hát nem éppen. Fizikális harcra gondoltam. Egy igazi harc éles dolgokkal. Oh, I don't know. I've had some training with a bow and arrow in the past. Na, I te can is give it a íjász try, I vagy. guess. Túl sok íjászunk van, úgy tűnik. What's the worst that can happen? Ó jaj. Ki tudja. Obnoxious. My sister. I'm being obnoxious? I'm just kind of nervous, I guess. Én is az vagyok egyébként. Here I am, talking with the real Dragonborn. It's just hard to wrap my head around. I'm sorry. Semmi baj. Mondhatnánk, hogy a sisterünk is Dragonborn igazából. Well, she is and she kinda isn't. You know, I mean, have you asked her how many dragons she's Tehát killed? nem olyan pro Dragonborn. Spoiler, it's not a lot. Szerintem egy sárkányt sölt meg szegény. I should go. See you around. Hogy integetett, már pedig itt vagyok. Na. Egy, kettő. Dragonborn. De itt le fogsz esni, úgy érzem. Good morning. Jó reggelt. Welcome aboard, my friend. Üdv a fedélzeten. Nem tudtunk bemutatkozni rendesen. Name's Hayden. Ádám vagyok, a pilótája ennek a hajónak. Honnan ismered Irielt? Ah, now that's a fascinating story. She burst into the Winking Skeever late one evening as if a dragon. A Blinking Skiverbe bement told éjjel, everyone she was looking to hire a ship to venture to egy the hajót border of akart Hell, bérelni, and for a mere 5,000 5000 septims. szeptimért. Everyone else laughed. Mindenki kinevette. De te nem? I was the only one drunk enough to think it was a jest. Be volt so I állva, mint a played kurva along. élet, tehát elfogadta az Turns out it 5000 wasn't. szeptimet. Well, here I am. Captain of the newly acquired SS Deficit Nem lé... at your service. SS Deficit. Az SS Deficit. Miféle név ez egy újonnan szerzett SS Deficit? Ez egy furcsa név egy hajónak igazából. Like it? Named her myself. Magam neveztem Between el. dock fees and the excessive stockpile of booze I've stored below deck, the septum Mizéria paid me are all but spent.
My hope of coming out of this with a profit is about as credible as Ulfric's claim to the throne. Ez jó volt. Újonnal szerzett. Oh, right. Must have left that part out. You see, how do I put this? I didn't exactly have a ship when I made the offer, and... Nem volt hajó, amikor felajánlotta, így ellopta a hajót. Ez egy lopott hajó. I aim not to find out, my friend. Which is why I'd suggest departing as soon as we can. Nem is tudja, hogy kitől lopta, csak így elveszünk egy tök random hajót. Laza csávó. Kon artista vagy? Not quite. I'm just a Nord who fully commits to his questionable life choices. But don't worry about that. I'll get the ship to its destination one way or another. Így vagy úgy, de eljuttat minket, az a lényeg. Havát adta. Tudsz harcolni? Mert eddig nem úgy nézett ki, nem? Elég sokat lefeküdtél. Az Imperial Légióval harcolt sokáig. Milyen volt a Légióban? Inkább nem beszélnék róla. Nagyon szar volt az egész. Mi volt a másik amúgy? Erre. Ó, ez egy kicsit olyan ítélkezős a hangzana, meg mi is az Empire-rel vagyunk, tehát inkább nem kérdezem meg, nehogy megsértődjön. I should go. Minél hamarabb elmegyünk, annál jobb. Lopott hajó, az SS Deficit. Sir Roland of the Thorn, Dovahkiin. Be brief. Ah, Dovahkiin. I heard about your duel with the mighty dragon Alduin. Though the dungeons Hallott, hogy legyőztem Alduint. place to speak on such matters. I am honored to serve beside a warrior of your particular valiance and nobility. Jóságosan ékesen szól. Honnan ismered Iriel? I overheard the Solitude Guards talking about a woman assembling a crew to track down her lost parents. As someone who lost his father at a young age, I could empathize. And as a Knight of the Thorn, I recognize my sworn duty to offer Knight my of the sword Thorn, to a those in tüskének a lovagja. need. The choice was clear. Ugye? Mi az a tüske? I know what you're thinking, but our order has made Várjál substantial már. progress since its founding. We're no longer the inept kinship of drunken derelicts our reputation would indicate. Amúgy ez valami lore izé. Ó, csak most nem tudom pontosan. De ez létező, ez a Thorn. Hogy hívják? Csak most nem tudom pontosan kik voltak ők. It has been difficult, but I hold to the belief that it can be done. One day, the arrival of a Knight of the Thorn will bring hope and relief to the desperate. And I want to be alive to see it. Tudsz harcolni? I'll do what's necessary to defend the innocent. Meg akarja védeni az As long as our ártatlanokat. beliefs do not find themselves in opposition, you can count on my support. Mit csináltál ezelőtt? I traveled the land in search of people to protect and evil to purge. A gonoszságot pörzsölte mindenütt, amerre járt. I should go. Of course, Dovahkiin. It was an honor to speak with you. Megtiszteltetés volt veled beszélni. Mi? Hogy szeretnéd a What's Romance Dialog handled? Romance dialógus. Disable all, will hide all romance dialógus. Males will enable romance dialogue with male companion, female with female-ekkel. Jaj, mert ugye itt vannak románcolódások is elég keményen. Végül is ugye a Dragon Age meg a Mass Effect inspirálta ezt a modot. De minket nem érdekel igazából, én nem románcolok senkivel. Úgyhogy rámehetnék erre a Disable-al. De kíváncsi lennék amúgy, hogy van megoldva, meg ilyenek, de nem merem, mert ugye nem vagyunk milyen románcoló típusak. Úgyhogy Disable szerintem. Yep.
Mi ilyen kis magányos farkasok vagyunk. És azok is maradunk. Na. Még veled nem What is beszéltem. it? We should keep moving. Mit gondolsz a legénységről? Ja. Sure. Who did you have in mind? Mit gondolsz Hardenről? He's Be van a állva, mint a strong, kurva élet but a folyamatosan. dedicated one. For what that's worth. De legalább szerzett nekünk egy jó hajót. Either way, he's the only one here who knows how to pilot a ship. and Ő we need egyedül his ő vessel tud to arrive at our hajót destination. vezetni. Mit gondolsz Katriról? I trust her. She's the Bízom only benne. one our parents made mention of in their letter. Róla írtak az állítólagos szüleink Vigilance is. with her level of Tehát benne meg lehet experience rarely bízni. commit to independent ventures like this. We're lucky to have her. Nagyon jó. Mit gondolsz Rolandról? I feel Sajnálom sorry for őt. him. Én Must is. be difficult carrying around a title like that. But he's loyal to his beliefs, and with that to our crew. A fenébe nem tudom We can count felidézni, on hogy if mi, things go mit south. csinált az ő csapata, de valami szarságot. De elolvasom ezután. Mit gondolsz Tiáról? She's here, I guess. Itt van. Ó, szegény. Talán majd megtakarítja a hajót, meg ilyesmi. Könyvet ír. Lehet, hogy nem fog nekünk tudni segíteni se, hogy szegény Tiát így lebecsüli. Azért ez nem szép dolog. Something on your mind? Family amulett, amit viselsz, amit egyébként nem látok. Van off. Tehát, hogy egy van belőle, hogy? Aside from having our birth names etched in? Bele van a Well, nevünk? the pendant is Na hollow. hagyd nézzem, arra Beneath the kíváncsi frame lenni. lies a pinch of enchanted ashes. Enchantolt hamu. If my research serves me, they were originally crafted by the Argonians as a way to discern Az bad from argóniánok foe during the Oblivion kraftolták. crisis. Ők nagyon When they're tudják az cast ilyen into the same ékszereket fire from nyomatni. which they were born, the flame will glow blue. In this letter, Father instructed us to use these ashes should we... Használjuk a hamut, hogyha túl későn érkeznénk meg. But that's not going to happen. We're not going to miss them. Ajaj, van egy olyan érzésem, hogy nem nagyon fogunk mi találkozni a szülőinkkel. Alright then. Na, hát én beszélgettem mindenkivel, úgy tűnik. Csinálok még egy nagy mentést, itt sűrűn kell menteni az ilyen kalandokon, ugye? De ki tudja, hogy mi lesz itt. Az SS deficit. A deficit. Kurva jó. Na. Ó, még itt van bent a hajókerek. Erre hova kell menni? Le a hajónak az aljába, valami olyasmit mondott. Beraknak ide, besuvasztanak engem a hajó legaljába. Hogyha esetleg elsüllyedne a hajó, akkor én fulladjak meg először. Vagy nem azért mondom, de a Glenmorilla csapatnak léghajója volt. Mi nekünk is lehetne. Na jól van, storage. Ez az én szobám itt. De hogy állunk súlyileg? Jól, úgyhogy mehetünk. Jól le is pakoltam minden felesleget, amit csak tudtam az előző részen kívül. Hoppá. Cutscene, vagy töltőképernyő, vagy mi ez? Mi a fene? Epilepsziás rohamom van. Mi? Ez szörnyű. Na, Sleep az érdek. well. Jól aludtál? Best Jade. rouse yourself. Jobb lenne You're needed felkelnél. above deck. Jól aludtál, fel kell kelned, mert szükség van rád. Ez mi a fene volt? Lehet álmodtam.
Mondom én, basszus. Engedjük be fel a vizet, azonnal ki kell merni. Nem tudom, hogy hol merjem. Vagy lehet, hogy ilyen ballasznak van megcsinálva, hogy beengedtünk egy kis vizet, hogy alacsonyabban fusson. De amúgy elég sok víz. Port side! Brace for impact! Mi a fene? Úristen, kapaszkodjatok! Azt a... Egy cseppet. Egy cseppet. Én nagyon oké vagyok, főleg így, hogy így a sarokba szorítanak, ez így... Hát elég durva, tudom. What do you mean? Micsoda sziget? Zátonyra futott a hajó. Van egy sziget, ami nincs rajta a térképen. Roland azt mondja, hogy csak be van baszva, és neki vezetett minket a falnak. Meg kell néznünk a damást. Az árnyék és a tűznek a szigetje. Assess the ship damage. Hát kicsit vizes az alja. Úristen, az mi volt amúgy? Wreck of the SS deficit. Most már wreck lett belőle. Tényleg zátonyra futottunk. Na az ilyen partszakaszokat utálnám, hogyha hajós kapitány lennék. Úgy látom, hogy világítótorony sincs itt. Wow. Egy új helyen vagyunk, nézzük csak meg. Új sziget. Le kell ugranom csak úgy simán. Mentek még egy nagyot, mert ez a mániám. Milyen jó kis muzsika szól, amúgy csak az esőtől nem nagyon lehet hallani, hopp. Hát elég durván neki mentünk a szigetnek. Húha. Ja, egy kicsit lyukas lett a hajó. Cseppet lyukas. Igazából ezt meg lehet javítani. Azt kérdi a csaj, szerinted be fogja engedni a vizet már, mint hogy szivárog? Mondhatnánk, hogy nem fog szivárogni. Amúgy ez igaz, mert nem szivárogni fog, hanem azonnal elsüllyedünk. Egy masszív hol van ott, nem látod? Jányom. Just our luck. Well, I suppose we should take a look around. If this place is uninhabited, there should be somewhere to buy materials for a repair. Take who you Lehet, want hogy with you. vannak itt The rest of us boltosok, will stay gondolod? here and keep an eye out for anything looking to profit of our misfortune. Miért engem rak vezetőnek? Igazából azért, mert én vagyok itt a főnök, úgyhogy... I'll tell the others that you're in charge until we can correct this situation. If they give you any lip, let me know. Oh, and Lippet adnak don't nekem. take any unnecessary risks out there, okay? Vigyázzak magamra. Lehetnénk ilyen kemények, hogy a needless peril az a én szokásom. Megpróbálok nem bajba kerülni. Thanks. I'd rather not lose you out. Wherever you are. Companion 1, Sir Roland of the Thorn. Companion 2, Harden. Companion 3, Iriel. Use selected party. Companion 1, Companion 2. Várjál. Aha. Katri. Jó, így lehet mixelni a Companion-t, mert úgy van megcsinálva, mint a... Tényleg, mint ez ilyen dragonétszerű, hogy egyszerre több ember jöhet velem. Várjál, ki legyen Harden.
Hát igazából... Iriel az Ijász, Háden az Ijász, nem kell két Ijász. Én hoznám magunkkal Irielt inkább, úgyhogy cseréljük ki Companion 2-est. Hát legyen Roland, mert ő a tank. Vigilant jó, de akkor a két az író csajsz, meg a Ijász marad itt. Hozzuk magunkkal a... Legyen egy erős a hajónál is, hogyha esetleg megtámadnák. Kicseréljük az 1-es, Vigilant Katrit Tiára. Jön velünk az író. Így lesz egy tankunk, én egy mágus, egy Ijász és egy író is lesz velünk. Na, és akkor a hajóra meg vigyázz Katri, meg Háden. Szerintem ez így jó. Conjure Companions Added. Conjure Companion. Summon Current VOTC Party to your location. Óvatosan használd, mert megtörheti a questeket. Oké, akkor egyáltalán nem fogom használni. Na. Várjál, mert mindig volt létre, én meg leugrottam, mint valami kis... Oké. Na jó van, de ez az eső, ez undorító amúgy. Szerintem itt az ideje, hogy megmutassam a shoutot. Most shout-tól fogom kitakarítani az időjárás, hogy menőzzek a állítólagos húgomnak. Hát te nem jött össze. Akkor lehet itt úgy van, mint a izé. Próbáljuk meg akkor a mágiával. Lehet, hogy itt esni kell az esőnek. Aha, ellenáll a spellnek, tehát itt mindenképpen esni kell az esőnek. Wow, de gyönyörű ez a hely. Something on your mind? Oké, ez tetszik, ez olyan, mint valami trópusi sziget. Ilyen helyen még nem jártunk szerintem sose. Na de hova menjünk, merre? Keres egy utat a szigetről ki. Hát most jöttünk igazából. Na várjunk, akkor csak így jóló, mehetek akár merre. Arra van egy házikó. Arra is egy házikó. Jobbra vagy balra menjünk előbb? Menjünk jobbra. Be a dzsungelbe. De ezek a fák is olyan fák, amik nincsenek a... Hát sehol nem láttam még ilyen fákat. Meg füveket se. Amúgy maga a modnak a fája is elég nagy méretű volt. Majdnem ilyen 3 gigás, úgyhogy lehetnek is új dolgok. Pirosság van itt elég. Jó, újfajta állatok vannak itt. A szarok vagytok, én takarodj. Valaki shoutol amúgy tényleg. Kaguti alfa. Alfa. Servus Dark Moon. Hát megérkeztünk vagyis hát inkább Zátonra futottunk egy ilyen szigeten, ami egész szépen néz ki. És akkor most így próbálunk segítséget szerezni, mert a hajó az így léket kapott. Igen, én is azt néztem, hogy itt a fák, ilyen fákat se láttam sose, meg ugye vannak itt ilyen állatok is, meg minden. Nagyon jó.
Hát rakjuk el a bundáját. Lehet, hogy kell valamihez. Meg ez már egy szép virág amúgy. Rengeteg új cucc van, úgy néz ki. A hajónkkal, az SS deficittel neki mentünk a szigetnek. Így most elsőre egy kicsit a Lost jutott eszembe. Most így körülnéztem. Lost Ark? Az elveszett párka? Várjál, már itt a kis ház jel. Ez valami település. Tehát itt vannak a többiek. A többiek. Tetszik amúgy. Ez ilyen nyaralóhelynek tűnik. Ide járnának a gazdagék. Tidings. Kulturscheid Villager. Kulturscheid. Ismersz valakit, aki tud álmokat elemezni? Hol vásárolhatok hajójavításra szolgáló valamit? Álmokat elemezni, hogy álmodtunk is valamit. Stay back, demon spawn. Maradjál hátra, Demon Spavnak nevezett minket. És valamit kiírtak a sarokba, de nem tudtam elolvasni. Shipwreck? Ooh, how to say this? You're stuck here, my friend. No Na már one gets off megint. this island. Azt mondja, itt ragadtam, nincs kiút a szigetről. Igazából ha most nemrég ragadtam egy elfelejtett városba, és most itt ragadtam? Bírom már, én mindenhol ott ragadok valahogy. Got something to say? Ismersz valakit, aki tud álmokat elemezni? Daedra worshipping filth? Reputáció... lentebb ment a reputation ezekkel az emberekkel. És azt mondta, hogy Daedra imádó mocsok vagyok. Nem már. You could try the trader from the Norstead village. I'm told he has a larger selection than most. Norstead Village-be kell nézni. Northern Village-et kell meglátogatni. Jól van, akkor ott lehet szerezni alapanyagot. Hát mert elveszett város jó volt? Ez még korai megmondani. Felvettem valami kontraktot valami Mindratusra. Mi a fene ez? Minotaurus. Minotaurus. Minden készen álló testű embernek és nőnek, és férfinak és nőnek. Minotaurus támadja a lakosságot. Jutalmat ajánlanak fel bárkinek, aki megállítja. Amit Vemer, az csak jobb lehet. Tehát akkor már nem is teszek ki majd szavazást, mert ugye gondoltam rá, hogy kiteszek majd így, amikor majd a következő karakter, hogy milyen legyen. És akkor az egyik karakter jelölt az ilyen Dwemer mániákus, de biztos, hogy arra szavaznál. Tidings. Tidings. Hi there. Hi there, én most rosszba lettem így velük, mert megkérdeztem, hogy mit tudnak az álmomról. Jó sokan vannak itt amúgy. Te ki vagy? Tidings. Oké, ezek az emberek furák. Yes. Date location discovered 1/5. Micsoda? Mi az, hogy date location? Jaj, mert lehetne itt randizgatni. Vagyis már nekem nem lehet, mert... Igen, amúgy. Nincs is kirakva még, amúgy az az idő, hogy privát meghívást kaptál, mert igazából nincs is, még nem raktam ki leírásba a Discord szervernek a linkét, mert speciális vagyok, ugye. Wow, de a víz is nagyon szép itt.
Tetszik ez a hely. Ó, mondjuk ez a csontváz, nem tudom. Ez miféle lény lehet? Hoppá, ott egy törött hajóroncs. Nem lehetne arról deszkákat szerezni és megjavítani a miénket? Jaj, de ott vannak rossz arcúak, ide látom őket. Dögölj meg. Tényleg valaki sáutol, gondolom a... És állítólag van egy húgunk amúgy. Lehet ezt az armort oda kéne neki adni. Meg ezt a lábbelit. Village Outcast. Outcastok is vannak itt. Kitaszítottak. Őket kitaszították valamiért. Ébresztő. Ugye hozzájuk érek lehet hílelni a követőket. Gyógyító érintésem van. Vegyünk ilyen... Auberg. Seashell, az amúgy mi a fene lehet? Kagyló. Lehet gyűjteni kagylókat. Daedra, Arrow. Elviszek mindent, mert igazából nem tudni mikor fog ez. Wild Hunt Light Cuiras. Szerintem ez is a modban van benne, mert ilyet még nem találtam sose. Osztrigát? Nem tudom. Hopp. Azért jó meglökött oldalra a kis író csajszi. Itt valakit ott kitárítottak. Na hát ez egy hely volt. Szerintem itt el leszünk egy darabig ezen a szigeten. Várjál. Van egy barlang is. Be lehet, hogy a questet kéne követni. Jó, azt mondják, hogy nincs kiút, de hát... Oké, tetszik itt a design, meg így a zene is. Ilyen kis háttértene szól most is. Ott ki a fene lehet? Nézzük meg ezt a kis szigetet. Ó, de jó. Hogy... És most pont jó ilyen rohadt hőségbe, ilyen trópusi szigeten nyaralni. Lehet úszkálni össze-vissza. Light Cuiras. Azért rakom el ezeket a páncélokat, mert fejleszteni kéne az övéket, mert nem tudom, hát például ő állítólag a húgunk amúgy, és hát elég alul van öltözve. Barlang.
Vagy nem? Vagy nem, megpróbálok elúszni a szigetről. Jaj, mint a izé? Mint a Hallódban? Mély gyökér kavern, menjünk be. Jó, az mondjuk jó lenne. Meg lehetne settlementet építeni itt is. Várjál, veled lehet beszélni? Majdnem megküldtem egy égcsappal, pedig ez... Aspiring Distributor. Yeah? Ki a fene lehet? Of course. Senki? De ezt csak így elvihettem, kösz. White Hunt Light Boots. Na ez a... megtaláltuk a testpáncélt meg a lábbelit már most. Hát milyen gyors vagyok. Meg lehetne spórolni a bányászatot, meg ilyeneket. Meg akkor is építhetnél eset... mondjuk nem. Azt akartam mondani, hogy akkor is szerkeszthetnél a páncélokat, hogyha nem lenne kovácsolás, de kovácsolás attól még szerintem kell. Ó, 5 perc, mindjárt jövök.
Na, itt vagyok. Ja. Azon gondolkozok, hogy most felezgessek így felfele, vagy menjek a küldetéssel. Lehet egy ideig mennünk kellene a küldetéssel. Megtudni, hogy mi a fene. Ez a hely. Nem általán megjavítani a hajót se. És aztán ilyen nagy felfedező körutat tartani. Hát amúgy hol lehet itt kiúszni, mert eléggé... Aha. Megyek itt a csatornába. Jó kis csatorna. Na, de tetszik ez a hely. Eddig. És nem jön vissza az eső. Az a jó még. Hát szinte még szabadságom van. Még nem hoztam magammal Darkon. Nagyon ki kell pihenni azt a sok szörnyűséget, ami a Glenmoril-ben történt. Én is amúgy. Ugye a Dwemer elfelejtett városba nem tudtam vinni, mert ugye időutazó voltam ott. Ide meg azért nem hoztam, mert rengeteg követő van ebbe a modba. És inkább őket használom. Golden Mist Grove. Arany... Aranyköd. Hirtelen a zene elhallgatottam, hogy ez nem jelenthet jót. Megjelent rengeteg piros pötty. Erre ott nyilazni akarnak, úgy veszem észre. Én bemegyek oda. Tehát azért nem hoztam még Ecindát, mert itt saját követői vannak ennek a modnak. Méghozzá olyan követők, hogy így van ilyen... Hogy nevezzem ezt a... Tehát tudják így... Tudnak így ítélkezni feletted, hogy jó döntetsz, akkor azt tetszik nekik. Ha pedig rosszat, akkor az így nem tetszik, és így tovább. Hát úgy, mint a Dragon Age-ben. Wow, de ez a hely ez szépen össze van rakva. Ez egy nagyon jó kis hely, de nem látok enemiket. Tetszik ez a vízi növényzet. Ilyen nagy levelek vannak a vízen. Ítélkezni fognak felettem. Igazából le fogom szarni, hogy ki mit gondol, tehát ahogy eddig. Ha úgy van megcsinálva tényleg, mint a Mass Effectben, meg a izében, akkor úgyse lehet úgy dönteni, hogy mindenkinek tetszen. Date Location Discovered 2/5. És lehetett volna románcolni is, de felajánlott a játék, hogy akarok románcolni, vagy semmi. Én kikapcsoltam az összes lehetséges románcot, mert ez vagyok én. És akkor állítólag itt lehetne románcolgatni emberekkel. De fa alatt. Vízi Lilium? Tavi Rózsa néven ismert? Én van a valóságban is? Én életemben nem láttam ilyet. Hát olyan nem hiszem, hogy lesz Darkmon.
Én egyik sorozatomban se románcoltam senkivel. Igen. Hát majd lehet a Witcher végigjátszás lesz olyan. Talán. Abba volt az, hogy ott nagyon lehetett románcolni jobbra-balra, de igazából abba se románcoltam senkivel a 3-ba. Nem tudtam választani a 2 csaj között, úgyhogy egyiket se választottam. Mind a 2-nek volt valami hibája. Oda mutatom a marker, itt valahogy fel lehet mászni vajon? Hát Skyrim lakosságához ilyen mértékben nem fog tudni hozzájárulni. Menjünk paragliderrel. Szerencsére a fizikai... Hoppá, itt vannak valakik. A fizikának a törvényei ezen a szigeten olyanok, mint a rendes világban. Na, hova jössz már? Hát, ezek is outcastek, itt nagyon ki vannak kasztolva az emberek. Kikasztolódtak. Rengetegen vannak amúgy, mi a fene? Ez jó masszív. Vagy lehet azért masszív, mert megfagyasztottam őket. Az én jegem erősíti meg őket. Többiek azok hol vannak olyan? Tudnak utána jönni ide? Lehet, hogy nem kéne egy paraglidolnom össze-vissza, mert nem tudnak követni akkor. Na, hogy nekem charge-olt már? Veszélyes a néni. Bírja a jeget? Lendítette pont a izét és úgy fagyott meg. Oké, Dark Moon. Hát akkor jó éjszakát előre is. Seashell. Ezek vajon mire lesznek jók? Na, de megjöttek végszóra az embereim. Ajaj, a horizont elég furcsa. Lehet, hogy azért nincs kiút erről a szigetről? Ó, ez meg valami kis falunak tűnik. Halló, van itt valaki? Eliona felfedezve. Your Seashells 149. Gift, romantikus öltözéket vehetnék, meg matériákat. Akkor ez a Seashell ilyen fizetőeszköz.
Vegyünk jó kis romantikus öltözetet magamra? Úgyhogy beállítottam, hogy nem tessen románcolni, sokat fogok vele érni. Ajándékokat. Vehetnék 60... Jaj, nem. Egy ruha 60-ba kerül. Kristályt vehetnék. Régi. Micsodát, az a Crescent. Nem jut eszembe, hogy mi. Gyöngyöt vehetnék. Staggeren Sway. Az úgy hangzik, mint valami tanítós könyv. Lehet meg kéne venni. A Last Akras is úgy hangzik. Megvesszük ezt a kettőt, mert ez lehet, hogy könyv. Annyira annyiból lehet, hogy érdemes lenne megvenni a romantikus öltözéket, hogy megnézni, hogy néz ki. Lehet ilyen melltartó, meg bikini. Amúgy nem látom a Last Akras meg a többit. Hát ezek tényleg könyvek, de nem lehet elolvasni őket valamiért. Tetszik ez a muzsika, olyan szomorú. Eliona Villager Home-ja. Úgy ezek a házak is, tehát teljesen újak, tehát így a design ügyileg. Eddig nem is találkoztam semmi olyasmivel, ami újra felhasznált. Izé lenne Skyrimból. Azért az nem semmi. De hogy miért nincs senki ebben a városban, csak az otthonaikba mehetünk be. Vagy lehet, hogy már elmentek aludni? Nézzünk be a nagy helyre. What can I do for you? Mit tehetek érte? De ha csak bent vannak a házba, itt már mindenki bebújt éjszakára. Milyen jó kis házad van amúgy. Kik vagytok? Yeah. Ismert valakit, akik álmok fejtésével foglalkozik? Stay back, demon spawn. Reputáció with Eastern Villagers decreased. Azt mondta, hogy maradjak hátul. A shipwreck? Ooh, how to say this? You're stuck here, my friend. Itt ragadtál, barátom. Nem fogsz innen kijutni, azt mondják. Hát na, azért rájön meg a menet. Nem tudom. Jó besötétedett amúgy. Ó, a fenébe kell nekünk menni. Jaj, hogy a sziget túlsó végére kell menni. Most vagy teljesen rossz irányba. Itt van az SS deficit. Várj, menjünk már vissza az SS deficitre, és akkor megpróbálok elindulni bal oldalra. You should keep moving. És mondjuk várok reggelig. Tehát nem szeretek így éjjel kóricálni. Ó. Gyorsabb lenne leugrani, mint használni a létrát igazából. Milyen szép ez a víz, amúgy úgy megfürödnék benne. Főleg amikor rohadt meleg van, mint amilyen ma is volt. Tetszik ez a tabi növényzet is amúgy. Minek már elfelejtettem a nevét. Hoppá. Még több.
Outcastok vannak itt is. Rengeteg kiraszított van ezen a helyen. Na. A Rolandot jól elintézték amúgy. Mi a fene? Lehet, hogy hívok egy kis Dremora erősítést. Ja. Nem felkeltjük a csávót. Ébresztő. Tényleg az író csajszi, az hogy harcol, azt nézzük már. Jaj, íjász ő is, azt mondta tán. 2 íjászunk van, úgyhogy az egy közelharcügyileg lesznek bajok. Na, ez ilyen bandita camp volt, és elég sokan voltak itt. Seashell, akkor azokat gyűjteni kell. Lehet belőlük mindenféle finomságot venni. Tényleg még annyit nézzünk már meg, hogy... Hoppá. Le tudom-e vetkőztetni a hugomat. Need something? Adjak rá valami új ruhát mondjuk. Ha már a hugom. Többiek Dovának hívnak engem, miért van ez? Megkérdezhetnénk, hogy volt-e valaki más a hajón, mikor vagyis amikor ütköztünk. Elmondhatjuk neki, hogy furcsa álmom volt erről a szigetről. Mondjuk el mindet akkor. Rather they call you Dovahkiin all the time? Igen, az a nevem. To call out when they're in trouble, don't you think? I don't like it. Dova... Nem hiszem, hogy illik, mert Dova az dragont jelent. Hát ez... No shit. Well, survival and demise are only a syllable away. Mondhatnánk, hogy utállak, ez szörnyű. Biztos, hogy nem vagyunk relate. Okay, I'll admit it. Not my wittiest retort. Not that I recall. The others heard the commotion and came up before we struck land. Why? Are you saying you saw someone down there? Láttam egy... Jó, hogy tényleg volt valami nőci, aki azt mondta, hogy keljek fel. She? Well, it wasn't Katri or Tia. They were upstairs with me. You could try looking around. It's quite possible we picked up a stowaway. Ójaj. Izét vettünk fel. Potyautast. Na itt van, szeretném frissíteni a felszerelésedet. Hozzá szeretnék férni a rakteredhez. Mondjuk el, hogy álmodtunk a szigetről. Furcsa volt az álom, mert ilyen epilepsziás rohamra emlékeztetett. Igen, hogy így neveznek engem, hogy Demon Spawn. Well, I don't think we have to worry about that. Unless there's some dark and mysterious secret you've been keeping from us. Dehogy. Which, there isn't, right? Right? Ez megint egy olyan dolog, amit nem bírok kihagyni. Right then. Anyway, what happened in this vision of yours? Dédrák voltak, és leereszkedtek a hegyen, és lemészároltak embereket állítólag. Kind of vague, don't you think? Did you see anything that might set this event in motion? Nem.
Well, I don't know if you believe in things like foresight or prophecy, but I'd rather not stick around long enough to find out. Proféciában, hát hogy ne We should get hinnék, those hát én materials or a new vagyok vessel a and get off this rock as Dragonborn. quickly as we can. Kérdezgettem, hogy tudják-e interpretálni, de mindenki meg If you akart find ölni. the time to ask around, go for it. But our priority should remain discovering a method of escape. Fel kell fedeznünk egy módot, hogy eltűnjünk innen. Úgy azt is mondták a többiek, hogy nem lehet innen eltűnni. If you have any more of these dreams, let me know. They're a little too coincidental to be dismissed. Szeretném frissíteni az equipmentedet. If you think it will help. Adjunk rád valami. Ó, fel kéne öltöztetni jól. Ez vajon hogy állna rajta ez a... Vagy lehet, hogy csinálni kéne neki egy rendes armort. De nézzük, hogy elő fel tud-e venni random cuccokat. De azért ennyire ne öltöztessük fel, az inkább tankra való. Adjunk rá ilyen cipőt. Várj, nem veszi fel. If you think it will help. Iriel can use bows, shields, war axes and meat. Várjál, még egyszer. If you think it will help. Heavy armor kell a csajnak, azt mondja. Tehát light armor fel se vesz. Tehát nem hajlandó rá, hogy felvegye a light armort. De heavy armorból meg csak ez a chitin van. De amúgy miért kell neki heavy armor, amikor éjjász? Vagy nem? Azt mondta, hogy tud baltát is használni, meg pajzsot. Hát de csak ez az ótvar izé van. Tehát meg ez szar. Lehet, hogy valami nagyon fasz a heavy armor modos izét csinálunk rá. What do you want? Szeretném frissíteni a felszerelésedet. Oh, what do I get? Tia can use bow, dagger és light armor tud használni, de igazából neki tetszik az alap öltözéke, ez a Triss Marigold-szerű ruha. Úgyhogy ahhoz nem piszkálnék. Speak your piece. How so, my liege? Nagy kardokat használ, meg heavy armort, de rajtad is olyan ruházat van, ami azért elég jól néz ki. Hogy megyünk innen. Majd a hugomra nézzünk valami komolyabb öltözéket. Verbat poison. Az mi a fene lehet? Itt is van valami település. Azt kell mondjam, hogy ez az ambient zene, ez nagyon jól meg van csinálva, nagyon tetszik. Ilyen nem is tudom milyen, kicsit így kicsit ilyen witcheres most ez a zene. Most hirtelen az ugrott bele erről. Úgy tényleg kiadták a Witchernek a következő évadját, mármint a sorozatnak. Onnan vettem észre, hogy hirtelen most mindenki elkezdett Witcher 3-azni. Bemenni a házukba. Várjál, ki lehet itt a vezető? Te, Elder. Nem lehet vele beszélni semmiről. De neki is vannak romantikus ruházatai, meg matériái. Matériák. Atronak vas. Ősi csontok. Korál. Drake poison. Dreükhö. Chitin. Ezek mi a fenék lehetnek ezek a hozzávalók? Otronakvas. Jó, szerintem ezt addig még nem tudjuk, hogy mik ezek. Lehet, hogy
Healing kristály. Vegyünk már ilyeket. Viszont nincs sok seashellem, úgyhogy mennék én lootolgatni össze-vissza. What might you need? Yes? Hát mindenkinek ugyanaz a neve. Speak quickly. Azért is lassan fogok beszélni. Utálom, amikor ezt mondják nekem, hogy beszélj gyorsan. Közben meg taknyolok. Pillanat. Yes, my liege. My liege. Ja, Strongholdba hívtak utoljára, így anyagoljuk, létszi. Rákok. Oké, ezek nem baráti rákok, ezek... The dragon has successfully slayed yet another enemy. Spotting guts and yeah, too much. Yeah, that's what I thought too. Okay. Közben így fogalmazza megfelel, hogy a könyvében mit fog írni. Rivercraft kitén, ez újfajta kitén, ezt elvisszük, mert még jól jöhet. Hoppá, ez vajon éget? Aha. De nektek nem kell belemenni. De már kaktusz, ez vajon szúr? Nem. Van itt valami vulkán a közelben, hogy ilyen tüzes köpetek vannak itt a partszakaszon? Vagy lehet az ott egy vulkán, nem hiszem. Úgy hol a fenébe lehetünk? Ez így jó kérdés. Várjunk, ide be lehet menni állítólag. Az ott, jól látom, hogy egy panda az ott egy panda maci. Panda macit nem fogjuk bántani. Hát itt van közelbe a marker. Már akkor megnézem azt. Panda maci. Reméljük, hogy nem fog ránk támadni, mert nem szívesen bántanám. Szervusztok, Tik mit csináltok? Mi a fene történt itt? Why? We told them this would happen. It's their fault for succumbing to hope. Megpróbáltak kievezni az emberek a Northstead Villager itt van meghalva. Megpróbáltak kievezni, úgy tűnik, és meghaltak. Ez szomorú. Volt náluk rengeteg seashell. Mi történt itt? Ha ezt megkérdezem, vajon ezek is? Mi történt itt? Dagonnak az átkáról azt hitték, hogy egy mitosz. És most mosta ki a víz a testüket. Dagonnak az átka? Egy barrier tartja itt az embereket a szigeten. Rengetegen megpróbálták megtörni, de mind így jár. Do you not see what happened to these miserable sods?
Senki nem menekül el innen. No, but you might ask Tassius. Tassius kell megkérdezni Arkének papját. Ki van egy teória, hogy kell megtörni az átkot. Na. Temetési készít elő ezeknek az embereknek. Várjál Tassiusra. Good morning. Until later. Good morning. Yep. Yes, my liege. Ha, szegények. Tehát van valami átok, valami barrier, ami itt tartja az embereket a szigeten. Átok barrier. Amúgy ez miféle? Amúgy... Furcsa lenne itt aludni. Hogy víz van alattad. Folyamatosan behugyoznék. Amúgy rosszabb helyeket is el tudnék képzelni, ahol lehetne ott rekedni. You want something from me? Szívesen itt ragadnék egy ilyen helyen. És úgy látom, már itt az emberek megbarátkoztak vele, mert rengeteg települést alapítottak. Korál Atronak. Korál Atronak. Kill the Korál Atronak. Minden férfinak és nőnek a szigeten a Korál Atronak a falunk mellett megtámadja a falusiakat. Jutalmat ajánlottak fel, aki megöli. Jól van. Hát szerintem ezeket felvesszük mindet, és akkor majd sorba elbánunk mindenkivel. Yes. Wow. Tetszik ez a hely nagyon. Mentsük már egy nagyot, mert már sok mindent felfedeztem. Ajaj, epilepsziás roham, és ez egy lehetséges hely, ahol lehet romantikázni. I see you. Látlak téged. Mérun Dagon. There is no respite from the hand of destiny. Az meg egy Oblivion kapott. Nem lehet a Destiny-től elmenni. Elerett az eső is. Dova! Jól vagy? Szörnyen nézel ki. Jó, szörnyebben nézel ki, mint amúgy. Majd baj van? Elájultam itt a szőnyegem. Dédrák jönnek, azt mondják. Agyat fel, vörös kiadó. Megnyílott egy Oblivion kapu mellettünk. Támadjatok! De várjál már, dédrákat küldök a dédrákat, de mi a szar? Jaj, Tassiusnak a csontembere. Tassius vele találkoznunk kellett volna, nem? De várjál, majd dédrákat idéztem meg a dédrák ellen, és a saját dédráimat fogom megölni valószínűleg. Meneküljetek, jó emberek, majd mi feltartjuk őket. Rolandnak nagyon tetszett az, hogy megöltem egy dédrát, és felrobbant a kapu. Minden party member nagyon sok XP-t kapott, azt írták ki. Nagyon nagy a ginger, ezt nem lehet bírni. Előre mindenki. Várjál már, te ki a fene vagy? Ez mi volt amúgy? Miért ölted meg azt a szerencsétlen világért?
Thanks for the help, Outlander. Ezt a segítséget Our losses may have been külföldi. double without it. A veszteségeink nagyon rosszak lettek volna segítség nélkül. Az egy Oblivion kapu volt? Aye, like the tales of old. A portal Mint a régi to mesékből. wondrous plains of oblivion. Igen, Crafted by the portált great nyitottak. Lord Mehrunes Dagon himself. Mehrunes Dagon nyitotta ki. Ez történt az Oblivionban is. Azt hittem, hogy minden Oblivion kaput bezártak, mikor vége lett a krízisnek. They had, for the rest of them. But the crisis still thrives here. A krízis még mindig itt van. Malice and cruelty long after its author's expulsion. Hogy lehetséges ez? Everyone has their theories. Some say a member of the mythic Dawn sold the island to Dagon for a higher status in paradise. Others claim that Martin Septim then Lehet, banished hogy the Martin Daedra Septim to sosem oblivion, but to this taszította peninsula ki instead. a Daedra Lordot, There are other hanem csak more ide absurd zárta. speculations, of course, but ultimately none of these hypotheses have enough evidence to Nincs elég support bizonyíték, hogy bizonyítsák them. ezt No one a knows for certain when the gates helyzetet. returned. De egy biztos, hogy visszatértek az Oblivion kapuk. Hogy nyílnak ezek kapuk? They used to only appear every few years, but Évente szoktak megjelenni, de most már egyre those többször. of us who've been around for a while know this can only mean one thing. The reaping will soon A begin. raping hamarosan elkezdődik, azt mondja. An Az event meg that mi? occurs every 30 years or so. Minden 30 évente történik. Decimate the souls of 3/4 Dagon ide küldi az embereit, hogy Admittedly, levágjanak my egy csomó knowledge of the event embert. is limited. There are others here that could tell you more. Lehet, hogy vannak még emberek, akik el tudnak erről többet mondani. A dédrák embereket ölnek, aztán eltűnnek. Yes, but only a fraction of us. De csak egy részünket. It's as if they're only interested in trimming the populace. Ritkítani akarják a It's a lakosságot. very peculiar behavior for the dangerous one of destruction to have. My tribe and I are still uncertain of the meaning. Milyen patternek For a vannak itt. time we thought the reaping would pass over Dagon's supporters, but that hypothesis was quickly debunked. It seems as if they kill anything in that path until the quota is met. Mindent megölnek, amit útjukba kerül, ameddig el nem érnek egy No kvótát. authority in the event. Azt mondták, hogy te tudod megtörni ezt a körst. I'm afraid there's Vagy no van egy theory, teóriád. just a small gamble as hope. Only one person has ever made it off the island. Csak egy ember jutott ki a szigetről. Young child who Egy fiatal gyerek. past the sea monster, raging storm, and troubled water. Ó, még Sea Monster is van itt. Eventually reaching a clearing beyond the curse. Or so the story goes. De nem hiszed el? She did something the rest of us couldn't. She asked for the help of the Warden. A Wardennek a segítségét kérte. A Grey Wardennek vajon? Lehet, hogy itt van Killian Tabris. Átjött Tamriel világába. He's a Az being mekkora of lenne local már? mythology. Egy ilyen Dragon Age, meg Tales claim he resides within the very heart Skyrim. of Andor, granting an Crossover. audience to only those he deems worthy. It's said Az the gods Andor struck a hegyhez deal ment with el. this Warden, allowing her safe passage beyond the curse. helyi mitológia. Ez a Warden egyáltalán létezik? El tudsz vinni a Wardenhez? Of course. As a member of the Norstead village, I am obligated to provide such hospitality to newcomers. Segítségre van felesküdve. Just be warned, the Warden, should he exist, may not barter with us if we ride in numbers. A Wardennek nem tetszik az, hogyha sokan megyünk, azt mondja, hogy ha létezik. Micsoda? Pia, Sir Roland, Iriel. Jaj, hogy ki... valakit itt kell hagynom. Mi a fenét csinálják? Hagyjuk itt Tiát a random városiakkal. Jaj, hogy te egy követő vagy. És vajon mit tud csinálni? Varázsló vagy te is?
Na, kit cseréljünk le arra a pasasra ott a hátánál? Hát, ha mágus, akkor tanknak maradni kell. Az egyik íjást kell elküldeni. Hát az állítólagos hugomat magunkkal kellene hozni, miközben kalandozunk mindig. Megunta a várakozás. Ezt az esőt el kéne állítani, mert szörnyű. Már egyszer elmondtad. Ó, nem már, te most így... Rövid távú memóriájával baj van. És úgy látom, hogy jégmágus vagy? Na nem már. Yes, but it's a very... My trial and I are still uncertain of the meaning. I'm afraid there's no... És most tényleg újra el kell beszélnem vele a dolgokat. She did something the rest of us... Aye. Tales claim here... It said the girl struck a deal. Of course. Just... You'll need to send one member of Na your hát party akkor mondjuk away hagyjuk for this. itt Tiát. I'll mark the spot on your map. Reméljük, hogy nem lesz baja. Mire visszajövünk. Ugye íjátból elég egy. Kell lootolni a dramarákat, mindegyiknek dédra szíve van. Emberek íja. Na jó, hát az esőt elállítjuk már azonnal. Vajon a shout hat? Kipróbálom még egyszer. Nem hat, ezt csak mágiával lehet elállítani. Clear? Jaj, mennyivel jobb. Ez az. Így legalább látok is valamit. Várjál, mert te ki a fene vagy? Daedra Lord ruházat van rajta, hát ezt elvisszük szépen. Miféle Daedra vagy te? Yes, my liege. Si. Phoebe, Lai. Na. Akkor... Hogy szintet is léptem? Appicsába. Az a baj, hogy nem emlékszek rá, hogy tanultam ezen a szinten. Addig nem lépek szintet. Hát itt van nem messze a Wardennek a helye, úgy néz ki. Ott valami balhé van. Na, a pandamat itt támadja valami szörnyűség. Korá atronak. Hogy úgy kéne csinálni, hogy ne találjam a pandákat. Ne, a pandába belelőttem, hát az... Pandát nem akarom megölni. Csak ezt a korál atronak. A reputáció nőtt a városiakkal szembe. Tér vissza a rewardodhoz. Elviszük a korát. De hogy nézel már ki? Ez nem semmi amúgy. Ilyen lényt még nem is láttam. Mizéria, mit találtam? Belerakom a vízbe. Így nem. Remélem pandamat itt nem öltem meg.
Black alkimista. Még arra jó volna rájönni, hogy menjünk, beszéljünk azzal a Wardennel még, aztán szabad foglalkozás lesz. Az Andor hegy. Lehet, hogy itt van Andor. Let's hope this isn't a dead end. Perhaps there is an entrance riddle of some kind. If the legends hold true, he knows we're here. Whether or not he grants us entry remains to be seen. Ugye, hogy itt vagyunk. Na, beenged minket, rendes. Rendes ez a Warden, már előre látom. Azért a pajzsot felteszem. Ó, jaj. Itt is tele van minden ilyen lapulevéllel. És pont csak ad... Na. Úgy látszik, hogy úszva kell megközelíteni. Láva folyam. Jó meleg lehet. Nem semmi egy hely ez. Lehet, hogy csinálok egy nagy mentést, mielőtt beszélünk a pasassal. A Warden. Az álmomból jöttél? Azt mondta, hogy én vagyok az álmaidnak a nője. Álmaidból... Ez egy kicsit furcsa igazából. Víziói vannak. Nekem is igazából. Mit tudsz ezekről elmondani? So it's true. The Dragonborn of legend is one of my time. I have waited decades for your arrival. Évtizedeket várt az érkezésemre. These visions, they are part of the merging process. Valami egyesülési folyamatnak a részei, ez nem nagyon tetszik. The island has chosen you as her champion. Engem választott a sziget. Is melding with hers as one through the sacred binds of prophecy. A sziget választott? Mert megint olyan loftos dolog. To put it in simpler terms, you were destined to come here. Az volt a sorsom, hogy ide jöjjek. Nem hiszek a Destiny-ben. Oh, please, a profécia? Nincs valami eredetibb? Azért vagyok itt, mert a hajóm crashelt. Honnan tudsz ennyit rólam? Azt mondták, hogy te segítettél másoknak elhagyni a szigetet. I've set a few individuals down that road, yes. Only one ever made it to the other side. Csak egy jutott ki. Even then, the cost was nagyon nagy ára volt ennek. Mi volt az ára? When you cheat destiny, it will exact its vengeance. Átvered a végzetet, akkor majd bosszút ára rajtad. And without mercy. You would Merci nélkül.
if following in her Meg kell fizetni, hogyha nem költed. concern yourself with escape at all? Your future is here. Te jövőd itt van. Destiny has made its demand. Ajaj, hát a Destiny az csak ne követelőzzön. Mi van, hogyha a Destiny azt akarja, hogy elmenjek innen? Nem érdekel, hogy Destiny mit akar. Mondhatnánk neki ilyen kedvesen, hogy mutasd meg a kiutat, vagy megfogom a szívedet és beledobom a vulkánba. Mi van, hogyha Destiny azt akarja, hogy elhagyjam a szigetet? Nem hiszi, hogy ez van. Destiny has made its will quite clear. I know that look. You're set in your ways. No spoken word can dissuade you. Even so, I cannot grant passage beyond the curse Nem adhat to passage-et. anyone who simply asks Csak for azért it. megkérem. Help the people of my island. Segíteni kell a szigeten lévő De-escalate embereknek. the hatred they harbor for one another and lead them to make amends. Do this, and I will show you the way home. Utálják az emberek egymást ezen a szigeten, ki kell békíteni őket, és akkor talán megmutatja a hazautat. Then be off, and do not Takarodjál, addig ne gyere vissza, meddig nem segítettél az embereimen. Na, minden parti member kapott XP-t, meg regardot. Hero of the People elkezdődött. Segíteni kell a lakosság, a sziget lakosságának. És akkor gondolom itt jött el az az idő, hogy most szabad foglalkozás van, tehát bárhova mehetek bárkivel, ugye? Yes? Take care. Úgyhogy csinálok még egy nagy mentést, igazából nem történt el semmit, ezt felülírom. Így né. Na, akkor... Valahogy vissza kéne cserélnem az eredeti csapatot. Igazából nem nagyon kell nekem az a varázsló. Hol lehet vajon csapatot váltani? Lehet, hogy csak beszélni kell Tiával. Megpróbáljuk. Várjunk itt, merre volt a kijárat? Jaj, nem látom a sziklától a sziklát. Ó, milyen mélyre élnek ennek a gyökerei ezeknek a leveleknek. Érdekes növényzet ez. I'd like to stick around you and your crew for a little while longer. Szeretnék a csapatodban maradni egy kis ideig, ha nem bánod. Like you'll be working to better the lives of many of my friends and neighbors. I'd like to assist with that if I can. Szeretnék segíteni neked. De ő is egy követő, akkor így hát így szereztünk egy új követőt. Azért csinálom ezt, hogy hazajussak, üdv a csapatban. Persze, jöhetsz velünk. Addig jöhetsz velünk, ameddig nem állsz az utamba. Üdv a csapatban. I appreciate your hospitality. I hope I might become a boon to the cause. Jaj, de most inkább visszacserélnélek az éjász kis csajra. Mert taktikailag az úgy jobb. Ne, meghalt a medve. Mi a fene van ott?
Oblivion kapu. Hát az előbb nyílott egy, hát... Rengetegen vannak. Mi a fene? Civiliai az a vezetőjük szerintem. De mi a szar vagy? Imp. Az a baj, nekem is dremoráim vannak, lehet, hogy le kéne váltani őket valami. Na, Roland már azt hiszi, hogy én vagyok a barátja, azt írták ki nekem a sarokban. Sem barátnak tart bennünket. Hát a városiaknak itt nem nagyon megy jól. Yeah. Is there something I could... for you? Ha. Egy nap kétszer is megtámadták ezt a várost. Why, hello. Valami baj van, hát most támadták meg őket. Unbelievable. Another Kate that threatens the safety of my people. This is the fourth one in a Ez a week. negyedik a héten. I'll tell you who's responsible. We all know the reaping is nearly upon us. A reaping And with it, the már number majdnem of active kezdődik. gates have multiplied immensely. Everyone has to keep their heads on a swivel. Everyone except those accursed West folks. The last iteration of the reaping passed over them, and they've suffered no losses to Daedra since. They know something that we don't. I suppose, given their troubled history, that should come as no surprise. Egy másik falut hibáztat, akik állítólag nem szenvedtek el semmiféle veszteséget az előző reapingnél. During the Oblivion Crisis, a member from their village sold his soul Eladta a to Maid's lelkét az Dead egyik to városiot, save the island. hogy megmentse a szigetet. A deal that would spare us his wrath by staggering its destruction, killing 3/4 of the population every 30 years or so. In return, he would serve Dagon until death. The man responsible for the reaping was a Westfolk. And now, as the reaping dawns once more, his old village goes about unscathed? That cannot be dismissed as coincidence. They haven't been plagued by a single Oblivion Gate. Even the Southerons have to sacrifice their own to keep the peace. Yet, somehow, these folks are exempt. Mennék én beszélni velük, hogy mi a helyzet. My people suffer, while theirs live in comfort and safety. There's your proof. Hát ez nem elég bizonyíték. Megyünk és beszélünk velük. Find out what they know. De amúgy tényleg furcsa, There's a hogy reason őket the nem Daedra leave bántják. them alone. And so far, they've refused to share it. Nem akarják megosztani a védelmi As an technológiájukat. outsider with no association with us, perhaps you can pry the answer from their elders. Ja, megpróbálom. Ez nem az én harcom, mondhatnánk, de beszélünk velük. Getting the information won't be easy, I suspect. But I Optional. have faith in your ability to do what's necessary. Westfolk Elderrel lehet beszélni. Jól van. Hol vannak ezek olyan? Northstead. West. És Sotherside. Eliona. Na, fel is fedeztük ezeket a falukat, és úgy néz ki, hogy ez a 4 falu van, akiken segíteni kell. És ezek gyanúsak, mert őket nem bántják állítólag. Oké, mielőtt ezt megtenném, visszamennék az SS deficitre, és megnézném, hogy hogy kell cserélgetni a karaktereket, mert jó lenne
Micsoda? A picsába ki volt írva ott valami információ a töltőképernyőre, és nem tudtam elolvasni időben. Mert ugye Roland az már azt írta, hogy ki van maxolva, ő barát, vagy nem tudom, hogy az-e a max. De vele már elég jóba vagyunk, úgyhogy arra gondoltam, hogy mindenkit el kéne vinni a körútra, mint ahogy a Mass Effectben is szoktam, meg a Dragon Age-ben. Igazából rohadtul nem is szoktam. Most így az utóbbi végigjátszások alkalmával, de azért valamennyire szeretném a kapcsolatot javítani mindenkivel. Úgyhogy valószínűleg Rolandot fogjuk lecserélni. De hol vannak az embereim amúgy? De itt van. Szia. Yeah? Várjál. Uh-huh. Good day. Okay, so I think I've established the characters for my novel. Karakterek már megvannak a I know you're novellájához. supposed to write a little yourself into the work. So I've made myself the beautiful princess trapped in a lonely tower by her strict and unstable father. I even made you a character too. Na engem is karakternek tett bele, hát még jó, hogy... Anyway, the plot follows our princess as she wishes upon a dying star, asking the divines to cure the ailment of her dying sister. When, all of a sudden, a handsome knight comes riding to meet her. What? No, you're the lovably quirky yet undeniably clumsy chambermaid. Micsoda? Belőlem valami... médet csinált. Mondhatnánk, hogy ez egy hülye könyv. A Dragonbornból médet csináltál? Igazából annyira nem zavar. Kérdezzük meg, hogy... She wasn't always a maid. Back before her accident, she was a legendary sailor and a treasure hunter. The entire kingdom knew of and adored her adventures. Mi volt a balesete? Oh, right. Forgot to mention her backstory. She nearly drowned at sea before being rescued by her crew. And ever since then, she's been terrified of the open Fél a sea. tengertől, mert egyszer majdnem megfulladt. Ez elég érdekesen hangzik. Right. So, the knight informs our princess that a cure exists for her sister's rare disease. But it rests on an island riddled with pirates and cannibals. The king forbids our princess to go. But she sneaks out anyway, with the help of the chambermaid, and plans to sail off and find the cure and... well... That's all there is at this point. Ennyi van meg eddig a I know könyvből. it's not much, but what do you think? Nem rossz ez. Miért tiltja meg a királynak, hogy a chambermaid miért dönt úgy, hogy hajókázni fog, amikor fél a tengertől? Out of love for the princess. Vagy szerelmes a ezébe. Ajaj, biztos, hogy románc opció lenne. Well, after his wife died, the king went insane. Megőrült a He király. believes that the medicine such as the cure is witchcraft, and that only the gods can save his sick daughter. Oké, ez egy jó kezdet. Thanks. The coast out here works wonders for inspiration. I think I'll have more ready sooner than expected. Started happily ever after. Várj, meddig beszélsz Tiával megint. Maybe sometime later. De hogy lehet titeket? See you. Beszéljünk a Hardennel, és hát tud valami újdonságot mondani. Greetings. Yeah, a splitting headache. Fáj a feje. Feels like the world is running laps around me. Could be a combination of dehydration and booze, but I have a feeling it's something else. I get these nightmares. No, neki is rémálmai vannak.
visions of trauma now long past. The headaches usually follow. Not quite. From what I understand of yours, they're ambiguous and directly related to this island. The ones I get are linked to a certain chapter of my life. I'd suffer through them long before we ventured out together. I'd rather not say. It's nothing personal, it's just that, ever since I left the sweet roll alone with my 3 best friends and returned to an empty plate, I've had trust issues. I just never thought I'd be backstabbed by my own soldiers like that. I trusted them, you know? Elrabolták a sweet rollját, az igen. Well, never again will I be taken for such a fool. Worst part is, I never figured out who did it. Was it an organized heist, or had one of them been operating alone? I'm afraid I'll never know. Actually, I could use some help. Not with the headaches, though. I've more or less accepted those as a certainty. It's with something else. I may or may not have promised the locals. Megígért a helyieknek, hogy megöl egy ócskasztot nekik. Truth is, I don't remember all too well. Nem is emlékszik rá. That night was wild. Ital problémái vannak Hardennek, úgy tűnik. For the record, they call it a festivity here. If you ever find yourself at one, take my advice. The rum is not to be underestimated. Fesztivált tartanak itt majd. My lips, I was chanting the age of aggression in my undergarments on the roof of a bamboo hut. Something about murder. Valakit megölt. Or was it seashell laundering? Honestly, I haven't the faintest memory. It doesn't matter. If I make a promise, I see it through. That's just how it is. I hadn't expected you to understand. Not many do. Kedvesek leszünk. On a ship where I'm surrounded by preaching knights and pretentious vigilance, it's nice to not feel judged for once. Preaching knight, meg nem bírja a vigilantot meg a knightot. Me from insanity one day. I'll mark it down on your map. No rush, of course. I'm sure our target isn't going anywhere. Megnézzük majd a targetet. Oké, ő is adott egy küldetést. Night to forget. Oké. Hello. Well, you must be this Dovahkiin that Jade. everyone's so infatuated with. The Nords must have exaggerated your ferocity. You don't look like much to me. Hát azért nem nézek ki valami nagy számnak. Te se nézel ki akkor valami nagy számnak. Maybe not, but an assassin can use underestimation to her advantage. A legend, on the other hand, is nothing without a credible reputation. Ki vagy te? The name's Jade, but you needn't remember it. I won't be around for long. Nem lesz itt sokáig, azt mondja. Mit keres a hajómon? Your ship. Does Hayden know you call it that? In either case, you see how I'm clad. Take a guess. Egy hajléktalan vagy és lopott ruhába vagy öltözve. Te egy Dark Brotherhood... Vagy egy Dark Brotherhood kontraktot üldöz. Köcsögöljünk vele. Well, don't you have the insight of a moth priest? A picsába, ő is If you're követő. supposed to be the world savior, I guess Nirn is a lost cause. Muszáj volt. One that's run into somewhat of an abrupt delay. Needless to say, being marooned on a desolate wasteland wasn't in the contract I signed. Seeing as we're stuck in the same boat, I'm thinking we can help Tehát each ő is other. egy követő, az igen. I'll temporarily extend my services to you and your crew, and in return,
you'll lend me a cabin for the return journey. Oké. Kire van a szerződés, ez That's mondjuk... not for those outside the Brotherhood to know. Which means we're doing our jobs. I'll let you in on a little secret. The Brotherhood is weaker, to be sure, but not dead. Miért tudtuk ki a Brotherhoodot amúgy? Scattered and independent of each other. Mine operates in complete secrecy to Lehet mi all vagyunk a of the highest targetje. bidders. We'll just have to wait and see, won't we? Aha. A hátba akar szúrni. Nem fogom. Mondhatnánk, hogy én is egy tag vagyok, Hail Cities, de biztos, hogy nem. I hadn't planned on asking for permission. Hát... Nem fogom hagyni, hogy bárkit bánts a csapatból. Potentially. Though they'd be a bit more amusing if I wasn't a participant. And spend every hour until then hiding from your crew like an Argonian in a city of Nords? Even assassins need breathing room from time to time. I should go. You do that. Na. Hát akkor egy új követő van. Mert ez Roland szobája, tele van mindenféle shrine-nal. Kicsit túlzásba viszi ezt a imádatot. Beszéljünk vele is akkor már. You would be right to not trust Hayden. Ne bízzál Hádemben. His careless approach to problems would be one thing if he was the only one affected. But more often than not, he drags others down with him. Take this shipwreck, for example. Men like him don't believe in anything beyond their own desires. That makes them unpredictable, untrustworthy, and dangerous. Mondhatnánk, hogy zelotok inkább jobban aggasztanak. Miért nem bízol benne? Have you asked him why he came along? A promise he made while intoxicated, he'll tell you. Pure jargon. Even I could think of a more compelling excuse. I think it's safe to assume he has alternative motives at play. Nem bízok benne igazából. Understood, Dover. This is your crew after all. But I still ask that you keep my warning in mind. Okay. If I can, my liege, I'd like to hear both sides out. Ja, én is így vagyok vele. Forgive the irrelevancy Az of itt is úgy működik teljesen ez a rendszer, mint a Dragon Age-ben, tehát mihelyis már valakinek megsértjük a kicsi lelkét, azzal, hogy nem értünk egyet vele, akkor azonnal már mi vagyunk a szaremberek. Úgyhogy nem lehet úgy csinálni, hogy mindenkivel jóba legyünk, szerintem. Barbaric, shameful. I fear the same will become of Tamriel, should good men stand idle while evil creeps about unchallenged. Szerintem elég jól bírják a városiak. Do they? Daedra kill by the hundreds. Formidable monstrosities run rampant from the soil to the sky, and a curse of restraint keeps residents from desertion. That is not the way the Divines desired their people to live. Te ilyen vallási fanatikusnak hangzol. If men do not punish foul deeds through law and justice, then the Divines will leave them to the mercy of the Daedra. It is no wonder these people suffer. They have forsaken their gods and bolstered generations of sin. Néhány bűn meg lehet bocsátani.
and stouter men to uphold them. For laws without enforcement are but ideals. Justice should be distributed swiftly, and without the hindrance of mercy. Crimes forgiven are crimes recurred. I'll admit the punishment for every ill deed need not be the same. A murderer should not serve the same sentence as a thief, but that does not excuse the thief from penalty. It is only dangerous to those who oppose justice. For those who live in the light of the divines, it carries no peril. Hú, ez nagyon ilyen vallási fanatikus. In what ways I can. I am but one knight in a sea of criminality. Some sins I must overlook while I am under pledge, such as those prevalent within our company. But I stand ready to purify those of which I have no binding arrangement. For the honor of the Thorn, and the memory of my father. Na, beszéltek Tiával megint. Yes, or so I expect. I have only faint memories of him. But I know he believed in the principles of the Thorn, and all that our order could be. So long as I cling firmly to his beliefs, and stray not from the path of righteousness, I stand a chance to make him proud. That is enough for me. Ha. Jól van. Elég egyértelmű jelet kaptunk, amikor beléptünk a szobájába, hogy a túlzásba viszi ezt az egész vallásos mizériát. Na, Vigilant Katri. Good day. Neki a szobájában csak standard. Neki egy shrine-ja van, a standard shrine, de az viszont ki van világítva 4 lámpával, hogy jól látszódjon még a sötétbe is. És nem tudunk vele beszélni valamiért. Miért nem? Yep. Jaj, valószínűleg azért, mert nem vittünk még magunkkal sehova. Tehát szerintem akkor nyílanak meg új dialógus opciók, amikor kicsit növelődik a kedvelési szint, szépen megfogalmaztam. Dragonborn? I've finally gotten around to writing your character's first scene. Na, az első jelenete a karakteremnek, hát persze. Well, just before the princess and the chambermaid can set sail, they're confronted by the captain of the King's Guard. Ajaj. Having caught wind of the princess's plans, the captain tries to stop her, but the chambermaid steps in and challenges him to Akkor a ilyen duel. menő maid vagyok. Exciting, right? Nope. Me? Anyway, the maid manages to hold her own for longer than expected, but the captain soon gains the upper hand. During the fighting, our quick-thinking princess boards the ship unobserved and takes off. Realizing his mistake, the captain rushes to find a boat to pursue her. In the meantime, the maid runs along the dock, and after some hesitation, she jumps into the water and starts to drown. The princess rescues her, and then there's this heart-wrenching scene where the maid tells the princess that no matter what, she'll be there for her. That's what I have so far. What do you think? Nagyon jó. Thanks. I'm glad you think so. Yep. Egyébként a csapatból őt bírom eddig a legjobban, Tiát. De várjál, el lehet tévedni ezen a hajón. Az előbb még aludtál, Harden. You here to spy on me? Micsoda? I'll save you the trouble.
Early this morning, I sold my soul to Lord Dagon for a Eladta bottle of lelkét Lord blackbriar Dagonnak. mead and a stale sweet roll. I have since been systematically weaving together a diabolical plot to destroy my only friends on this island, so that I may please my newfound overlord. And I would have gotten away with it if it weren't for that meddling knight and his substantially authentic accusations. Tudtam, mondhatnánk. Igazából, ja. I'm glad you feel that way. Don't get me wrong, I don't hate the knight. I just think he's an idiot. Nem utálja a lovagot, csak egy idióta. Én is ezt gondolom eddig róla. As I will. Think of this as the scenic route, complete with a brief interval of a tropical resort at no additional cost. After a little sawdust and nails, we'll be off to find Ürészpor meg szegek és újra megjavul a hajó. I don't know what kind of a map we were using to navigate, but it failed to account for massive plots of land. The path ahead was supposed to be clear, so I stepped away for a quick meat break. Ivott vezetés And what do I come közben. back to? Raging waters, heavy rain, and an island that fell out of the sky. That's what you got out of it? Even sober, I wouldn't have been able to steer away in time. You're telling me. Let's Nem just volt say rajta. I'll be writing Én a very elhiszem neki, hogy nem strongly volt worded rajta letter to the szigeta. halfwits Ez who valami trot out mágikus these sziget. waters. Until next time then. Most iszik egy-két felest vezetés közben, és mi van akkor? Hát ez nem egy autó, ez egy hajó. A tengerészeknek inniuk kell. Ott van Jack Sparrow is, meg a többi, azok mind iszákosak. Azért vezetnek hajót, mert a hajót részeken is lehet vezetni. De ha még egyszer az átonyra futunk, pofán lesz baszva. Áden. Tassius. Valami van az elméddel, túl közel állsz amúgy. I will not hide my bias. The Norse are my kin. Jaj, te a Right or falusi vagy, wrong, tehát they biztos have vagy. my support. Tehát ha igazuk van, ha nem, akkor is őket támogatja. Ez legalább egyenesen megmondja, hogy tehát ha kérdezni kell ez ügyben őt, akkor ne hallgassunk rá, mert No, but I know of one who may have been close. Whether or not he remembers, well, that much is less certain. Someone who was obsessed with the idea of fleeing, right up to the point that Dagon's minions caught him at least. His mind has been disturbed meg van zavarva az elméje. Nem ölték meg? because they didn't deem it cruel enough. He remains secluded in his cabin, untouched by Dagon's forces. Ki volt ő? Few know, if any. Just another helpless soul trapped on an island where pity and charity are but dubious fables. It was unique, to say the least. But if the danger felt the need to impair his sanity, he may have been onto something. He planned to form a defense of the island that would counter Dagon's reaping, but he knew ordinary equipment wouldn't do the trick. Aha, próbált egy ilyen ellenállást szervezni. Withstand the full wrath of the Daedra. Különleges matériákra volt szükség, hogy ezt véghez vigye. Milyen A matéria? wide assortment, gathered from some of the island's deadliest creatures. How he intended to use them is anyone's guess, but Jó ötlet. perhaps there is something in his cavern that could answer that question. It might be worth a look. Okay. The others tell me you've been experiencing some unnerving Furcsa dreams álmokat as of látod, late. igen. I think I might know why. What many seem to forget is that this island didn't always fall under the authority of Mehrunes Dagon. Before his takeover, this land was governed by the Daedric lady Vermina. Verminája volt a sziget I eredetileg. theorize that some of the lady's És ő pedig power still álmokkal remains, and she's using it to foglalkozik. contact you.
Ó, jaj. Ugye Verminának a birodalmában már voltunk is. A Quagmire, vagy hogy hívták azt az elbaszott helyet. I can only speculate, but I highly recommend speaking with her. Oké, beszélünk. Kivel? Verminával? I might be able to change that. Legends speak of a potion that forces the user into a torpor, a state of mental inactivity needed for dreams like these to work. It will be like sending out an invitation directly to Vermina. Not at the moment, but I have a few ideas on how Van egy pár ötlete, hogy kell megszerezni a potion. Oké, tőle is kaptunk egy questet. Nagyon jó, vesszük felfelé a mellékküldetéseket. Arkéhoz nem imádkozunk most. Nekünk a legjobb a Julianus Shrine. Vagy a Junal Shrine, kinek hogy tetszik. Na, beszéljünk a hugunkkal, hát tud valamit mondani. Need something? Vagyis, hát hugunk, már elkezdtem hugunk nevezni. Lehet, hogy hugommal fogom fogadni, mégiscsak. We would be wise to hear out both villages before making a decision. Így van, ezt fogjuk tenni. Forgive me if this isn't the place to ask, but what's it like? Milyen érzés hősnek lenni? Being a hero, I mean. Is it every bit as magnificent as the legends make it out to be? Remélem, hogy egy nap visszavonulhatok. A Skyrim emberei nem érdemlik meg a nagyságomat. De te is Dragonborn vagy. Reméltem, hogy átadhatom neked a felelősséget. Legtöbb ember nem is ismer el minket megmentőjeként. Ez az egész honor and glory. Szeretnék normális lenni semmiképp. Ó, nem is tudom melyiket mondanám. Mondjuk neki, hogy ő is Dragonborn. One day I'll be capable enough to accept such an illustrious offer. But as it stands, I know very little of dragon slaying. I think it'd be best if you retained the title for now. If you haven't already guessed, I want to be like you one day. Olyan akar lenni, mint mi egy nap. To have such limitless power at the forefront Végtelen ereje legyen a nyelvének, mint ahogy az enyémnek. Tyrants would concede their sovereignty, dragons would fall at my feet, and the people I care about would never know danger. Ajaj, hát az utolsó az úgy nem nagyon szokott összejönni. Főleg, hogyha visszagondolok a Glenmorielra. Miért nem csinálsz inkább gonosz dolgokat? Kérdezhetnénk tőle. Mondhatna neki, hogy neked nagyobb potenciád van gonoszsághoz. Miért mondanánk ilyen szörnyűségeket neki? And it's a no short supplies of evildoers, outlaws, or monsters. I shudder to imagine an urn without people like us to put them in check. Elpusztulna a világ nélkülünk. Megint beszéltünk Rolanddal. Mi állít meg téged? Ezeket nem mondjuk neki. Well, my limited arsenal of shouts is one thing. Nincs elég shoutja még. Biztos azért, mert kiszívtuk az összeset mi a falból. But those should be easy hurdles to overcome, right? Oh, it's nothing like that. I was just thinking about what's left for me when this is all over. Once we found our parents and returned to solitude. I'd like to stay in Skyrim for a while, as a student of yours, if you'd have me. We could be the dynamic duo of dragon slaying. Nincs elég glory, hogy megosztozzunk.
szüksége van segítségre. Jaj, mondjuk neki. Great! No dragon will be safe with the two of us roaming the province. We'll put a swift and precise end to the horror. Fair enough. But maybe you could answer something else for me first. I'm trying to become more proficient with my Thuum, but one thing keeps holding me back. How do we learn additional shouts? I've had the same 2 variations since birth. Elnyeljük a tudást a sárkányok lelkéből. Directly from their souls? That explains why I haven't made any notable progress. Of course. Isn't that what being Dragonborn means? Why, are you saying you didn't come into the world with this ability? Really? Huh. Maybe that means my powers are superior. Aha, azért egy kicsit vegyünk visszább. Itt is valamit mondanék. Fear not, I won't tell the people of Skyrim. Yet. No fair. It's not my fault I wasn't in Skyrim for the zenith of the dragon crisis. I have yet to see one of those creatures up close. Or at all, for that matter. Még nem is látott sárkányt életébe. All right, Miss Right Time, Right Place. If we ever make it out of here, I'll challenge you to a dragon killing contest. Loser has to surrender half the gold in their coffers. Ha! You'd better start refining your skills. Being outperformed by your baby sister isn't something I'd let you live down. Of course, this is all for naught if we don't find a way home first. Hát akkor itt fogjuk leélni a hátralévő életünket. That's what I meant by home. Do you still want to? Persze, miért ne? Good to hear. I know this trip hasn't exactly gone to plan, but as long as we stick to our primary goal, I'm certain we'll reach it eventually. Az utolsó Dragonborn nevű küldetés. Nagyon jó, kivel nem beszéltünk még. Ugye azért a vizet el kell kezdeni itt merni kifele valakinek, mert nem tesz jót a hajótestnek. Úgy hallottam. Ez a mi ágyunk, ugye? Aludjunk akkor. De már mondjuk reggelig beszéltettem a népet. De nekem is szükségem van egy kis alvásra. És úristen, most nézem, hogy 3 óra elmúlt. Mi a fene? Azt... Észre sem vettem az időnek a folyását. Ez már így... Na, ez már egy decent rész lesz. Úgyhogy lehet, hogy tartani fogok egy kis szünetet. Kajálok valamit, vagy iszok valamit, vagy nem tudom. Felvettünk egy csomó küldetést. Iriel, Tassius, Roland, Haden, Tia. Meg ki van még követő? Hát nem tudom, hogyha valakiről elfeledkezek, akkor... Ezt sajnálom. Lehet, hogy... Ezt most egy kicsit jegeljük, és akkor mondjuk elkezdjük kielégíteni. Hát, hogy megcsinálhatnánk Hadennek a küldetését, úgy néz ki. Csináljuk is meg azt. És akkor hozzunk most más csapatot, hogy például Katrit nem hoztuk még sose. Hol lehet? Na, azaz. Erre voltam kíváncsi. Ezért is jöttem haza, hogy Tassius Companion 1-es lecseréljük mondjuk Katrira. Companion 2-es Rolandot itthon hagyjuk. Lecseréljük Hadenre, mert megyünk az ő küldetését megcsinálni. Companion 3-as meg most itthon hagyjuk. És lehet, hogy ki kéne próbálni a bérgyilkos nőt itt is. Bár tőle egy kicsit nem azt mondom, hogy félek, de
Nem tudom, hogy ki lehet a célpontja, remélem, hogy nem az egyikünk, úgyhogy mehetünk. Nagyon jó. Jó, csak azok szerintem az lesz, hogy itt tartok egy szünetet mindenképpen. Csinálok egy nagy mentést. És igazából szerintem egy ilyen fél órát tartok most szünetet. Csak valamit kajálnom kell. Utána folytatni fogjuk szépen, és akkor így egészen ilyen reggelig gondoltam nyomatni. Legalábbis remélem, hogy nem jön közben semmi. Eddig nagyon tetszik a küldetés, azt kell mondjam, nagyon tetszik a hely is, a zenék is, amik itt szólnak, meg így a csapat is kezd így összeállni, úgyhogy ja, tetszik. Na, innen fogjuk folytatni, nagyon nem is búcsúzok el. Jövök egy ilyen fél óra múlva. Addig is, sziasztok!